közben teázhatok, meg ilyesmi. Persze, ez egy beszélgetés. Jó forró. Okay. Ez egy teljesen szabad beszélgetés. Teró lehalkítva, szerintem jó vagyok. Azt lehet, hogy én is megteszem, hogy átkapcsolok repülőre legalábbis én is. Na majd rágót kell vennem, de ilyenkor nyilván nem fog rágózni, csak eszembe jutott, hogy ez elfogy. Már napok óta elfogyott a kocsiban a rágom. Te ilyen rágós vagy? Aha, én nagyon szeretem a rágót. Fiatal koromban nagyon rajta voltam, de aztán valamiért leszoktam. Azt mondják egyébként, hogy meg közben savas is vagyok, de azt mondják, hogy akinek ilyen gyomorsav túltengés van, annak érdemes abba hagyni a rágózást, mert lehet, hogy az okozza, hogy folyamatosan rágsz, de nem nyered le az ételt, és akkor ezzel olyan üzenetet küldesz, hogy termelődjön a gyomorsav. Logikusnak tűnik. Aha. Azt mondják, hogy sok ilyen elsavasodott emésztőrendszer a rágózás miatt. Tényleg. És te biológusként ezt jobban érted, mint mások? Hát talán igen. Hát ugye biológia kémiaszakos tanárként végeztem. És mindent, ha akarok, hanem még a vallást is amúgy ezen a szemüvegen keresztül nézem, ezért mosolygom meg azokat a megközelítéseket, akik bármi áron szembe akarják állítani a tudományt, meg a vallást, mint hogyha ugyanarról nyilatkoznának, és ugyanolyan kompetenciát erőltetnének magukra, de hát nem is ugyanarról szól a dolog. Tehát ez egy ilyen, már régóta szerintem mesterségesen fenntartott és szított ellentét, ami mind a két oldalra egészen korlátolt emberek szkandározása. Aha, te hogy oldod ezt meg magadban? Azt, hogy te istenhívő vagy, ugye? Úgy tudom? Hát, hogy nem ugyanazzal a dolog. Hát ez olyan, mint hogyha azt mondanánk, hogy rájöttünk a torta receptjére, tehát nincs cukrász. Tehát, nem. Tehát attól, hogy most már mi is tudjuk, hogy kell tortát előállítani, attól még létezhet olyan, hogy cukrász, vagy létezhet olyan, aki mondjuk azt a receptet amúgy megalkotta, vagy létrehozta. Nem ugyanazzal foglalkozik a két dolog. Neked hogy van Isten a fejedben? Hogy képzeled el? Vagy elképzelted valaha? Vagy szoktál erre gondolni? Vagy gyerekként hogy nézett ki neked? Gondolom. Szoktam erre gondolni. Nekem gyerekkoromban, annak ellenére, hogy vallásos családban nőttem föl először, nekem az a rémisztő, ijesztő Isten képen volt, aki dörgedelmesen szól hozzád és büntet. Ja, igen? Nekem egy olyan kép volt, de ez nekem nem volt szimpatikus. Aztán még kevésbé lett szimpatikus ez a dolog, vagy még inkább ijesztő lett, vagy még inkább távolabb került tőlem, amikor azt gondoltam, hogy ha jó leszek, akkor én az örökké valóság egy fehér felhőn világító, tiszta, hófehér ruhába ott ülök majd az Isten jobbján, és az örökké valóságot kalimpálunk a lábunkkal, és vigyorgunk egymásra a bárgyún, és ott unatkozunk majd. Tehát, hogy az engem egyáltalán nem vonz, hogy az örökké valóság az Isten jobbján legyek, akkor, hogyha az unalmas. Aztán, mikor összeállt a kép, megbeszélgettem ebben a kérdésben sokkal járatosabb emberek, akkor aztán rájöttem, hogy nem ez az ígéret, hanem az örök fejlődés, a tudás örök gyarapítása az ígéret, vagy éppen akár a teremtés lehetősége is, hogyha én arra méltó vagyok. Ez már azért fincs, ez már szexinek hangzik, ez már vonzónak hangzik, hogyha az nem blaszfémia, hogy azt mondom egy isteni dologra, hogy szexi. Hát szerintem mindenki maga gondol erre elsősorban magának, vagy maga formálja a képet, nem? Tehát most igen, de közben kellene lenni objektív kapaszkodóknak. Tehát nekem nagyon fontos kapaszkodó mai napig az életben az életünk minden pillanatában jelentkező dilemmákat illetően, hogy ott vannak ezek a kapaszkodók, hogy rendelkezésre állnak biztos útmutatók, erkölcsi kapaszkodók, hogy ilyet szabad csinálni, ilyet meg nem szabad csinálni, és nem azért, mert a dörgedelmes mindenható majd megbüntet, hanem azért, mert te bünteted meg saját magadat, vagy egyszerűen az élet természete olyan, hogyha ellene dolgozol az alapvető szabályoknak, akkor tönkreteszed magát, az eszközt. Úgy tudom, hogy is mondjam, hogyha lehet, hogy egy kicsit erőltetett példa, de hogyha mondjuk megveszed az új gőzölős vasalódat, és elolvasod azt a használt utasítást, amit a vasalót kitervelő szakemberek, mérnökök iránymutatásai alapján, amivel ellátták. Csinálhatod azt, hogy ezzel a vasalóval te kalapálsz, érted? Meg, hogy a maltert kened szét a téglán, csak akkor elromlik, érted? Mert nem arra való. Tehát, hogy csináltunk egy csomó dolgot a saját testünkkel, a saját lelkünkkel, a saját kapcsolatainkkal,
szerencsére meg hatalmas ajándékunk a szabad akarat és az önrendelkezés. Ez nagyon fontos isteni ajándék egyébként. Ez egy nagyon nagy hatalma az embernek, hogy mi azt csinálunk, amit akarunk, mert tényleg azt csinálunk tulajdonképpen, amit akarunk. De meg van mondva az is, hogy ha viszont nem úgy csinálod, amire te ki lettél találva, amire te teremtve lettél, akkor bizony abban belebuksz, és tönkremész, és rámegy a lelked, a tested, az életed, a kapcsolataid, a családod, a munkád, és így tovább, és így tovább. És körülbelül így gondolok erre, úgy gondolok a Jóistenre, mint a haveromra. Hogy egy jó szándékú haver, akihez azért mondjuk éppen fordulhatok ezzel-azzal, de azt is tudom, hogy közben minden hatalom amúgy az életemben felett való rendelkezésben mégiscsak az én kezembe van adva, és az óriási felelősség, és ez sokszor így megtorpánásra kényszerít, hogy az én döntés, tehát a döntést én hozom meg, de ez nem azt jelenti, hogy a következményeket is én meghatározhatom. Meg van mondva, hogy ilyen döntésnek ez lesz a következménye, amolyan döntésnek az, válasz ki te, hogy melyiket választod. És az önrendelkezés nagyon nagy szerencsére nem jelenti ezt, hogy a következményeket is befolyásolhatod. Ez azért vicces most, hogy erről beszélsz meg. Konkrétan mielőtt jöttél, néztem meg a Wikipédián a szabadság, egyenlőség, testvériség szócikket. Ugye szabadság itt azt mondja, hogy hát ez a szabadon élni, halni, de hogy előtte azt mondja, következőképpen fogalmazza meg az emberi és polgári jogok nyilatkozata, 1789. Azért az emberi civilizációnak ez egy nagyon-nagyon fontos mérföldköve szerintem, amit nem volna szabad. Most többen vagy próbálkoznak azzal, hogy ezt megpróbálják elbagatelizálni, de szerintem nem szabad ezt elbagatelizálni. Na csak itt ugye az a lényeg, hogy a szabadság lényege, hogy azt tehetjük, ami nem árt mások jogainak. Ez addig terjednek az én szabadságjogaim, amíg mások szabadságjogait nem sértik. Hát ezért fontos, hogy milyen jogot adunk az embereknek. Az utóbbi évek, vagy utóbbi egy-két évtized egyre hangosabb, meg harsányabb agendája, és mindezt liberálisként mondom, ez nagyon fontos, hogy én liberális vagyok, de inkább abban az értelemben, ahogy mondjuk az amerikai republikánusok is magukat liberálisnak tartják, hogy szabad az emberi képzeletnek, meg az emberi egónak akkora jogot és akkora hatalmat adni, hogy olyan dolgot követeljen meg a társadalomtól, vagy a másik embertől, hogy amit ő magáról képzel, azt tiszteletben tartsuk-e, vagy se. Én azt gondolom, hogy idáig nem lett volna szabad már eljutni. Én azt gondolom, hogy az, ami objektíve igazolható, azt mindenkinek kötelessége elismerni. Tehát, hogyha te elvégzed az orvosi egyetemet, akkor én nem mondhatom azt neked, hogy te nem vagy orvos. Mert az nem egy véleménykérdés. De ha te azt mondod magadról, hogy te őzike vagy, de ezt nem tudjuk bizonyítani, akkor én teljesen jogosan azt mondom, hogy hülye vagy. És én ezzel nem, ha megsértem a te önérzetedet ezzel, ha nem, nekem ugyanúgy jogom van. Neked egyébként a véleménynyilvánítás szabadságába beletartozik az, hogy te azt képzeld magadról, amit akarsz, de senki más nem kényszeríthetsz rá a környezetedben arra, hogy azt gondolja rólad, amit te akarsz, hogy gondoljanak rólad, mert hogyha ez így lenne, és akkor az összes hülye ideológiának az alkalmatlanságát viszonylag könnyű igazolni, úgyhogy eltolod a falig. És ezt nagyon egyszerűen el lehet, és szerintem tudod, meg biztos, aki hallgatja ezt a beszélgetést, pontosan tudja, hogy miről beszélek. Ha én azt képzelem magamról, hogy én vagyok a világ legjobb gitárosa, vagy a világ legjobb boxolója, és hogyha más ezt nem hajlandó elfogadni, én toporzékolhatok, hogy megsérti az én önérzetemet, de én vagyok a hülye, hogyha én ezt megkövetelem mástól. Mert hogy ez igazolható, hogy nem így van. Érted? Én értem, az a fura, hogy sokan nem értik ezt az egyszerű... De igen, de úgy nem értik, hogy közben magukat egyébként kurvára szabad elvinnek gondoló emberek. Nem értik ezt a nyilvánvaló összefüggést, hogy a szabadság az nem azt jelenti, hogy mindenki másnak kötelessége elfogadni a te hülyeségeidet, és belátni, és elfogadni, hogy te hülye vagy, és akkor részt veszünk a te hülyeségedben, érted? Tehát, hogy ez nem működhet így a világ, ez idiotizmus. Nekem odáig működik, hogy elfogadom, hogy ez egy hit, mondjuk, és akkor én tolerálom, hogy pontosan. Ha nincs rám kényszerítve, akkor így addig oké vagyok. Én nem mondhatom azt neked, hogy
te ne képzeld magad őzikének. Én nem mondhatom azt, hogy neked nincs jogod őzikének képzelni magad. Odáig az én hatalmam nem terjedhet ki, és ez tök jogos. Mert azért ott van a másik oldal is, és az sokkal régebbi, aki megköveteli, hogy az, aki mondjuk meleg vagy homoszexuális, megköveteli tőlük, hogy ők gyógyuljanak meg, vagy gyógyítsák ki magukat, vagy hogy aki egyébként művésznek gondolja magát, vagy művészetnek gondolja a saját tevékenységét, azt megpróbálják arra kényszeríteni, hogy fogadja el, hogy ez nem művészet. Nyilván az is, én szerintem az is aljasság, meg az is beletolakodás a másik életébe, és jogtalanul tolakodás a másik életébe. De nekem csak ahhoz van jogom, hogy az én véleményemet mondhassam ki, és azt érvényesítsem egyébként, de az, hogy én rákényszerítsem a másikra, nincs jogom. Hát pont itt jön be ez az objektivitás, vagy szubjektivitás kérdése szerintem is, mert amit nem tud a tudomány igazolni objektív eszközökkel, nem tudunk mérni, akkor azzal mit kezd a tudomány? Elvileg, ha jól tudom, pont erre vonatkozik a cáfolhatatlan, vagy cáfolhatóság elve. Jaj, hát én azt imádom. Én azt imádom. Falsifikálható-e valami? Így van. És csak hogy magyarázzuk meg a hallgatóknak, nem tudom, hogy mennyire szofisztikált a hallgatóság, hogy a cáfolhatóság az nem azt jelenti, hogy valami érvénytelen, és akkor biztosan megcáfolható, csak hogy logikus, egymásra épülő érvek alapján állítunk valamit, és ugyanilyen érvek alapján annak a megcáfolását is lehetővé tesszük. Tehát, hogy mikor normális esetben, mikor emberek vitáznak, vagy eszmét cserélnek, vagy ütköztetik az érveiket, akkor cáfolható érveket mondanak. Az nem egy cáfolható érv, hogy az anyád. Érted? Tehát ez egy jó példa. De hát Istent is ide szokták venni, mert hogy semmilyen eszközünk nincs arra, hogy igazoljuk, semmilyen eszközünk és nincs éppen arra, ezért nem is érdemes, és éppen ezért amúgy tudományon kívül van, innentől kezdve a kérdés. Így van, és beszélhetünk róla, hogy nekünk az mit jelent, de mondjuk egy érben vagy egy vitában eszembe ne jut, annak ellenére, hogy hívő vagyok, eszembe ne jutna felhozni azt, hogy azért, mert Jóisten azt mondja, hogy nem. Tehát ilyeneket nem mondunk. Ez butaság. Hát igen, nagyon egyet tudok érteni. Egyébként olyanokat mondhatok már, hogyha a cáfolhatóságnál tartunk, hogy nekem talán már van empirikus bizonyítékom arról, mert betartottam ezeket a szabályokat évtizeden keresztül, és van egy gyakorlati tapasztalatom arról, hogy ez tényleg működik. Ezt egyébként nem veheti el senki tőlem, és ezt meg is oszthatom akár egy vitában is. De azt, hogy azért, mert egy autoritás ezt állítja, hogy azért tessék elfogadni. Nekem a Covid-nál volt nagyon komikus, már tragikomikus, hogy bizonyos magukat celeb szakértőknek kijelölő orvosok vagy diplomások abban a szerepben tetszelettek, hogy el kellett fogadni az ő kinyilatkoztatásaikat, amiknek annyi közük volt egyébként az életszerűséghez, meg magához a tudományhoz. Sőt, a tudományos megközelítéshez, mint a lónak a hátúszáshoz, érted? Tehát, hogy semmi közük, de tekintélyelv alapján azért, mert ők tudósok, és van egy egyetemi katedrájuk, el kellene fogadni azt, amit láthatóan közben az élet rendre cáfolt, és azóta meg nyilván teljesen világos, hogy cáfolhatók azok a kinyilatkoztatások, amiket ők, mint autoritás, vagy hatóság, vagy magasabb rendű valami rendelkezési pont nekünk el kellett volna fogadni. Hát azt én is csodálattal figyeltem, megmondom őszintén, ahogy nem reagált utólag, az is ide tartozik, ahogy nem rendeződött utólag mindaz, ami akkor hamisan lett tálalva. Ugye milyen hallgatás van erről az egészről? Nagyon durva. És mennyire kínos. Én bevallom őszintén, hogy ott nem csak a tudósok egy részében csalódtam, hanem a nyugat-európai civilizációban. Aha. Tehát az, hogy abban a Franciaországban, aki az általad imént említett szabadság, egyenlőség, testvériség jelmondatát ugye elindította a maga útján, aki az egyetemes emberi jogok nyilatkozatának zászlóvivője volt egészen szerintem mondjuk így a Covid időszakig.
az az Olaszország, aki a reneszánsz felemelkedés, a felvilágosodás hazája volt, az a Németország, aki a második világháborúban a megújításban a szabadság, a liberalizmus, az emberi önrendelkezés példájáért harcolt, meg azt próbálta ezt az oldalt mutatni, hogy egy nem is annyira súlyos, mert azért most már innen elismerhetjük, meg láthatjuk. Volt, aki akkor is ezt gondolta, csak akkor azt hülyének nézték, de innen nézve már nincs okunk, hogy az egy nem is annyira súlyos járványnál azonnal őrjöngbe megvonták az emberek önrendelkezését. Egy oltatlan nem én, aki egyébként oltott vagyok, de azt gondolom, hogy az emberi önrendelkezés az ennél, meg az egészségnél sokkal fontosabb jog azért a civilizációk biztonsága érdekében. Tehát inkább kockázatot vállalunk, mint az emberi önrendelkezést korlátozzuk, meg az emberi véleménynyilvánítást, és akkor jön a fact-check, stb. Ezek a borzalmak, amik szerintem ilyen náci, meg kommunista legrosszabb időket idéző intézmények voltak. De hogy ezek a civilizációk, akik ugye az emberi szabadság meg liberalizmus zászlóvivői, ezek gyakorlatilag habozás nélkül azonnal beszálltak azon korlátozók, drasztikus korlátozók sorába, akik mondjuk egy oltatlant, akik már az elején lehetett tudni, hogy nem terjeszti jobban a fertőzést, vagy voltak a csúsztatások. Nem engedtek felszállni a buszokra, a villamosra, hogy nem tudja, hónapokig, vagy akár másfél-két évre kizárták őket az életből, és megvonták az emberi méltóságot. Tehát ez egy gyakorlatilag és erre mondta, nem jut eszembe, talán Frölich, vagy nem tudom melyik főrabbi, akkor mondott egy ilyen nyilatkozatot, hogy az emberi méltóság megőrzése az egy sokkal magasabb rendű alapelv, mint az emberi élet alapelve. Ugyanis mindig úgy kezdődik az, hogy az emberi élettől úgy megfosztunk bizonyos csoportokat, mint a kutyát, amikor az soha nem úgy kezdődik, hogy elkezdünk gyilkolászni, az úgy kezdődik, hogy az emberi méltóságától fosztjuk meg azt az emberi lényt, és aztán viszonylag rövid úton eljutunk odáig, hogy a méltóságától megfosztott emberi lénytől már így el tudjuk venni az életét. Ezért fontos az, hogy bármiáron az emberi méltóságát megőrizzük bárkinek. És az, amit az oltatlanokkal csináltak, az egy sötét középkort, vagy a legutolsó náci, vagy kommunista diktatúrát idéző borzalom volt. Egy másik kaszt lett. Tudod, mi miatt? Ami egyébként az ember egyik legnagyobb gyengesége és kicsinsége. A pitiáner félelem miatt. Na, ezt akartam kérdezni, a halálfélelem. És ugye az volt nyilván rájöttek, már a Covid előtt is lehetett sejteni, de hát a Covid óta meg aztán, ami a csövön kifér, tehát olyan szintű félelem kommunikációval rájöttek, hogy hoppá, hát itt be vagytok szarva. Itt mindent meg lehet csinálni veletek azért, mert be vagytok szarva. Akkor viszont, ami a csövön kifér, akkor toljuk azt, hogy féljetek. De Zoli, nem ez volt mindig is az eszköz? De lehet. Nekem úgy tűnik, hogyha próbálok így visszatekintgetni. Simán lehet. Hiszen valamitől mindig félni kellett, és a mai napig egyébként mind a két oldal, ha nézem, én nagyon kivonom magam a politikából, pontosan követem, de hogy én nem járok szavazni, azt sokszor elmondtam már. Nem. Hát én az elmegyek szavazni, de mert nekem nem ez tudom, egy ez mikor kerül nyilvánosságra, hát ez a beszélgetés, de hogy ma este megyek az ATV-be egy ilyen beszélgetés, és meghívnak, és így ezt mondtam a szerkesztőnek, akivel egészen jóban vagyok, hogy azért nehéz nekem most már állást foglalnom, hogy most DK, Magyar Péter, vagy Fidesz, meg akármi, mert mégiscsak ugyanabból a masszából dolgozok mindegyik, ugyanaz az embertömeg, ugyanannak a kegyeit keresi, és tegyük a szívünkre a kezünket, hogy ha kiveszel egy Magyar Péterért elvakultan rajongó néni, bácsi, fiatal kommentjét, és összehasonlítod egy ugyanilyen DK-sal, vagy egy ugyanilyen fideszes, vagy fidelitásos, vagy megafonos komment demagógiájával, és mondjuk kiveszed a kontextusba, és megmutatod, hát ember legyen a talpán az, aki meg tudja mondani, hogy ez most a Magyar Péter, vagy a DK, vagy a Fidesz támogatója. Sajnos ugyanolyan, és azt látom, hogy mivel ugyanannak a masszának akarnak ők kedveznie, ugyanannak a masszának a kegyeit keresik, ezért senki se számítson valami nagy forradalmi változása, semmiben sem. A nyikhajok, a senkijelzők ugyanúgy fognak majd smúzolni annak, aki éppen hatalomra kerül, ugyanúgy gátlástalanul.
a közvagyonból próbálnak majd ügyeskedni. Ugyanúgy, tehát gyakorlatilag leegyszerűsítve az egészet, nagy valószínűséggel lesz egy névtáblacsere, lesz egy-két látványos újítás, de ugyanaz az iskola, ugyanaz a populizmus fog menni, és akkor lehet, hogy majd az akkori vezetőnek majd más lesz a kedvenc sportága, lehet, hogy adja Jóisten, egyébként lehet, hogy az egészségügy vagy az oktatás amivel nagyobb hangsúlyt kap, mert lehet, hogy ez neki személyesen fontosabb, de ugyanilyen elvek mentén fognak eldőlni a dolgok, és azért ez egy nagy csalódás, és ilyen értelemben nem úgy megértem, hogy nem mész el szavazni. Hát az a helyzet, hogy én talán valami posztod alatt is így kommenteltem nálad egy ilyet, hogy egyszerűen nekem a rendszerben van a hiba. Az, ahogy felépül ez az egész hatalmi struktúra, van egy hatalmas állami gépezet, hatalmas pénz, adók, ahogy be vannak szedve, hát ember legyen a talpán, aki az emberi gyarlóságot magában el tudja nyomni, hogy ne csábuljon el. Hát ha már ilyen 10-20 milliókat, ha csak ennyi pénzről van szó, már akkor rizikózzák egyesek, vagy kockáztatják egyesek ugye a bűnt, vagy a lebukást, látjuk. Azért fontosak a szabály. Nem, csak ennyi, hogy egyszerűen, ha meg nagyobb pénzekről van szó, milliárdokról, ez iszonyat pénz ahhoz képest, hogy te és ezért fontosak a szigorú szabályok, a törvény, a végrehajtás, és hogy igazán komoly számon kérhető és transzparens apparátus legyen arra, hogy a törvényeket végrehajtják és betartatják nagyon keményen, a legaljától a legtetejéig mindenkivel. Nyilván tökéletesen sehogy sem működik úgy, de mondjuk az Egyesült Államok azért most már több száz év egy nagyon jó példa arra, hogy ott igenis komolyan megüti mindenki a bokáját, akiről kiderül, hogy valami törvénytelen dolgot követett el, és egyáltalán nem mondom azt, hogy ott vagy kifogástalan működik a rendszer, de hogy a miénknél sokkal jobban és hatékonyabban. Arra példa az, hogy ez az ország működik, a miénk meg nem működik. De csak visszatérve a felvetésedre, mert ez nagyon, nagyon fontos dolgot mondtál, hogy mondjuk a teljhatalom közelében, vagy a teljhatalom birtokában egyetlen egy ember sincs a világon, aki azt tudja mondani, hogy állj eddig, és ne tovább. És ezt kimerem jelenteni rólam is, minden emberről nincs. Ezért fontos az átláthatóság és a számonkérés, ezért fontosak azok a szabályok, hogy 8 évente a fenét teszik is lecseréljük a vezető garnitúrát. Ott van az ősi példa, mint a 3000 éves, érted, a Bibliából, ott van Dávid király esete, aki egy pásztorcsalád 8. fiaként talán a korában, meg a kortársai között a legpéldaértékűbben követte az urat és a szabályot és a törvényeket. Nem véletlenül bizatott rá Izrael, érted, a próféta őt jelölte ki Saul után uralkodónak, és még ott se szállt el az agya, amikor Saul üldözte, és ő évekig, évtizedekig példaértékű volt, de hát egyszer csak a teljhatalom birtokában bizony ez az úr által kiválasztott példás értékű Dávid is azt mondta, hogy de jó csaj ennek az Uriásnak a felesége. Ezt így megdugnám. És akkor berendelte a palotájába, mert tetszett neki, hogy fürdőzés közben megleste azt a feleségét, és bizony a barátjának, a hadvezérnek a feleségét magáévá tette, és aztán meg ugye teherbe ejtette, és nem tudta máshogy eltusolni, és a halálba küldte egy csatában Uriást azért, mert nem tudta máshogy megoldani ezt a dolgot, és ő azt mondta neki Nátán próféta, hogy na, ez viszont már nem bocsáttatik meg neked, öreg, hogy ez már nem. Ez csak azért mondtam a példát, hogy aki nem ismerné, tudják, hogy mindig bebizonyosodott az emberi történelem során, hogy akármilyen alkalmas anyja, akármennyire kiválasztott, akármennyire jó fejnek tűnik, a teljhatalom birtokában az ember nagyon kevés ahhoz, hogy önmagában önuralmat gyakoroljon, és soha nem fogja azt mondani, hogy meghúzni a vonalat, hogy állj eddig, és nem, ennél tovább nem. Ezért fontosak azok, hogy minden lehetséges, és akár lehetetlen eszközzel is korlátozzuk a hatalmasok hatalmát. De Zoli, nem az van a magyar törvényekben, vagy jogban, hogy választunk jelenleg 199 képviselőt, elvileg azok képviselők, de közben meg törvényhozók valójában, és
gyakorlatilag csak rajtuk múlik, hogy éppen, ha megvan a többség, gyakorlatilag csak rajtuk múlik, hogy mi lesz a törvény. De hogy kontrollálod? És látjuk, hogy milyen minőségű emberek, és már tényleg tisztelet a kivételnek, mert van ott egy-két, amin én a hatházi előtt is kalapot emelek meg, még tényleg sok mindenki más előtt, tehát nem azt akarom, én nem hiszek abban, hogy minden politikus egy féreg, de azért mondjuk ki, hogy mitől lesz valaki politikus, hogyha nem egyszerűen a történelem sodorja oda, vagy a saját felelősségvállalása sodorja oda, hogy azért mondd már meg, hogy te akartál gyerekkorodban politikus lenni, vagy én. Nekem egy olyan haverom sincs, aki mondjuk, tehát mik akarunk lenni? Akarunk lenni űrhajósok, mérnökök, orvosok, rockstárok, harcművészek, vagy akarunk katonák lenni, de vagy akarunk valamit így létrehozni, teremteni, csinálni, építeni, vagy megmutatni, hogy milyen ügyesek vagyunk, vagy éppen családapátok akarunk lenni. Politikus nem akar lenni normálisan senki. Tehát az mindig az van, hogy azt látom, hogy a legtöbb politikus az a csávó, akire így osztálytalálkozón így ránézve, hogy ja tényleg ő is ide járt az osztályba, tudod, hogy mert nem emlékeztél rám, egy ilyen kis szürke figura volt, tele kompenzációval, és még csak nem is azok voltak, akiket mindig megvertünk, tehát nem a Nemetsekernek, hanem azok voltak, baszki, akiket észre se vettünk soha. Érted? Ezek a figurák is valahogy ki akarnak tűnni, törlesztenek, büntetnek, harácsolnak, és aztán meg kielvezik azt a kisebb-nagyobb pitiáner hatalmat, érted, amit megszereztek ezen keresztül, és közben élet-halál kérdésben, sorsfordító kérdésekben döntést hoznak. A családom ügyében, a közösségem, a városom ügyében, és a hazám és a nemzetem ügyében. És ebben van valami nagyon félelmetes. Én erre mondom, hogy rossz program fut. Tehát az, amit mi államnak gondolunk ma, meg berendezkedésnek, az egy nagyon hibás program. Mert hogy a kontraszelektáltakat válszuk ki, hogy döntést hozzanak. Tehát ezért mondom, hogy maga a rendszer olyan, hogyha te politikusnak mész, kvázi, ugye, akkor mit tudsz csinálni, megpróbálod a választókat tehát, hogy megpróbálod magad szimpatikussá tenni. Ígérgetsz mindent, minden nagy politikus úgy kezdi, hogy minden jót ígér, és akkor utána, amikor oda kerül, akkor meg már nincs eszköze az embereknek arra, hogy felelősségre vonja. Az nekem nem felelősségre vonás, hogy majd 4 év múlva esetleg mást választok helyette, vagy mondj nekem egy olyan dolgot, ami tényleges felelősségre vonás, ha ő hozta a törvényt. Ami nyilván ez a kézkezet most ugye az van, hogy majd nehogy, ha én is csinálok valamit, nehogy engem is elővegyenek. És nem teljesen hiú reményeket táplál az, aki azt gondolja, hogy majd egy esetleges jövőbeni kormányváltásnál majd számon kérik ezt a bandát. Senki nem fog számolni. Kus lesz róla végig. Vagy ha nem kus, akkor meg hímezés, hámozás. Érted? Hát figyelj, hogy lehet látni, ha Gyurcsány igazi ellenség lett volna, akkor 2010 májusában már az APEC vagy a NAV ott kopogtatott volna, aztán minden irat nyilvános lenne, meg mit valószínűleg találtak volna valami indokot arra, hogy lecsukják a csávót, vagy kivonják a forgalomba. Hát látható, hogy szó nincs erről. És nem is volt erre szándék. Hát ez az. Ezért mondom, hogy szerintem rendszerhiba az, amit látunk. Egyébként biztosan egy nagyon érdekes gondolat. És én nem először hallom másoktól is, hogy lehet, hogy új programot kéne írni. Igen, mert nekem tudod, mi a szimpatikus? Én egy ideig voltam aktív mormon. Micsoda? Mormon? Igen. Mondjuk egy katolikus családban nőttem föl, aztán 21-22 éves koromban megkeresztelkedtem mormon. Nekem nagyon tetszett a világ, meg a kereszténység, nekem nagyon életszerű volt, és nagyon olyan volt, hogy na ez az enyém. Szerintem ilyesmi módon kéne megközelíteni a vallást, meg a Jézuskát, meg ezeket. És képzeld, ott az van, hogy ott egyházi vezető, vagy egyházi komoly tisztségviselő, ott nem lehet ám úgy valaki, hogy így csak az egyházi ranglétrán lépked, és nem csinál semmit. Ott mindenkinek meg kell mutatni, hogy az életben megállja a helyét. Tehát aki nem volt cégvezető sikeresen évtizedeken keresztül, vagy egy kórházigazgató, vagy egy gyárvezetője, és emellett még családapa, és emellett, aki nem tudta bizonyítani, hogy az életben megáll a lábán, az ne ügyeskedjen ott ilyen valami egyházi ilyenre, az ne osszon ész semmiről. És ezt egyébként így gondolom, hogy az, aki 23 éves kora óta politikus, és amúgy
egyébként meg mit tudom én, nem tud összerakni egy ikás bútort, érted, mert nem tudja, hogy melyik a csillagcsavarhúzó, meg nem tudja, melyik az imbuszkulcs, az ne ugasson semmiről nekem. De ugyanúgy mondhatnám azt, vagy aki nem tudja, érted, hogy az emésztőrendszer első része az savas, utána meg lúgos, hogy nekem, aki általános iskolás tananyagot nem tud a világról, úgy M-blokk, az semmiről ne oszkoskodjon, nekem ne ossza az észt, olyan, érted? Az nekem ne osszon kultúráról észt, aki nem ért mondjuk zeneműveket, színdarabokat, könyveket, az ne ossza szét ezeket a díjakat, aki nem állt ki 1000 koncerten egy színpadon, az nekem ne akarjon az nekem odaítélni egy díjat, meg ne akarja azt megmondani, hogy te kaphatsz támogatást, nem. Aki nem állt ilyen, az nem mondja meg, hogy az én számomat játszhatják a Petőfi Rádióból, vagy se. Értelek. Én senki házi kontraszelektált ügyeskedők, akik ott vannak ezeken a helyeken. Zoli, nekem mindig az ilyenkor a következtetésem, hogy eleve az a baj, hogy osztható a pénz, már hogy ilyen szinten, mert nekem legalábbis ott nagyjából ott ér véget a tuti feladata az államnak, hogy törvényhozás, igazság, szolgáltatás, biztonság, tehát mondjuk rendőrség, hogy biztosítsa a működést. Ne adj Isten még mentők. Hát tűzoltó is talán persze, nyilván az a biztonságban úgy kb. Benne van. Tehát és akkor innentől kezdve elkezdek erősen gondolkodni akkor mindig, hogy akkor neked mi? Te ilyen libertárius lehet. szerű. Egyébként én is hajlok erre. A libertáriusoknak nagyon erős programja ez világon mindenütt, hogy minél többet hagyni az embereknél, tehát minél kevesebb adót fizetni. És nagyon érdekes, hogy azok az országok, ahol inkább a libertárius szemlélet működik, tehát ahol kicsi az adó, mégis sokkal erősebb a társadalmi szolidaritás. Tehát magánalapítványok egyébként fenntartanak iskolákat, kórházakat, meg minden, mert hogy van egy jól működő gazdaság, és hogyha jól működő gazdaságban mondjuk egy cégvezető, vagy egy gyártulajdonos, vagy egy nagyon menő vállalkozásnak a vezetője, a fölös pénzéből nem jachtozni, megy kokainozni a kurvákkal, jó eséllyel, hanem mondjuk odaadja a profitjának a 20%-át egy iskolának, vagy egy kórháznak, vagy föntart egy olyan alapítványt, ami kifejezetten mondjuk hátrányos helyzetű, de tehetséges gyerekek kibontakoztatták. És hát ez az intézmény, Svédországban, az Egyesült Államokban, akár Franciaországban, Angliában, Olaszországban, vagy nem is kell olyan messzire menni, akár Ausztriában. Ez az intézmény, ez így működik, hogy nem vonjuk el az emberek mert hogy nem csak 27%-os áfánk van, hanem mi már abból a pénzé veszünk 27%-os áfával dolgokat, hogy előtte, bocsánat, egyre súlyában beszélek, hogy szarrá van adóztatva már jövedelmünk is. Hát már jövedelmünket se elvileg kapjuk 30%, de közben, hogyha te dolgozol egy cégnél, akkor az a cég nem tudom mennyi járulékot fizet utána. És ezt számolgattam, ez ilyen horror. 60-70%. Mindezt azért, hogy föntartsuk a kontraszelektált léhűtőket a nyakunkon. Ezért mondom, Zoli, hogy nagyon rossz program fut, ezt lehet foldozgatni. Iszonyat sok ponton meghekkelhető a rendszer, nem is hekkelik, ezt hívhatjuk korrupciónak is adott esetben. Tehát a fele tudja, lehet, hogy érdemes lenne már elgondolkodni egy új programon talán. Igen, de ezt meg hogy valósítod meg, mert hát azért azt is sajnos azzal is szembe, tehát két lábbal kell földön állni, hogyha mondjuk ezt a beszélgetést, mondjuk, kimegyünk a piacra, bárhol mondjuk az országba, és kiválasztasz random módon 10 embert, és szerinted abból hány fogja érteni, hogy miről beszélünk? Max 1, szerintem. Hát mondjuk én 2-3-at mondtam volna, de lehet, hogy naív vagyok, és de én meg azt gondolom, de hogy a többség biztosan nem, mert a többségnek pontosan azok az egyszerű gondolatok kellenek, amik a mai, meg a régi kommunikáció. Egyrészt a félelemre építő egybites üzenetek. Ezt nagyon napot kívánok. Nem is gondolnám egyébként, hogy ezt a állami berendezkedést, vagy politikai működést, a politikai marketinggel, meg minden egyébbel
belülről lehet megváltoztatni, vagy egyébként a piacon, tudod mi volt rossz példa? Mert a piacon egyébként nagyon életszerű, meg okos emberek, vagy nagyon bölcs, ha más nem józan paraszti és szerint bölcs emberekkel találkozom, inkább azt mondom, hogy menjünk be egy plázába. És a plázából választunk ki random 10 embert. Na ott egyetértek az egyel. Lehet még a piacon alkudozni? Én szoktam. Na. Én szoktam. Én imádom a piacot, tehát az nekem egy valami olyan kapaszkodó még a régi, organikus emberi létezéshez, meg emberi élethez, hogy én azt nem vagyok hajlandó elengedni. Tehát amikor csak lehet, én piacozom. Azért izgalmas nekem ez az új program például, mert tényleg azt gondolom, hogy egyszerűen nincs, én nem látom a módját, hogy egy politikus, aki már bekerült a hatalomba. Hát nem az az elsődleges érdeke, hogy azt a rendszert lehetőleg még jobbá építse, amiben ő ilyen erős és osztogatni tudja a pénzeket. Tehát ezért gondolom azt, hogy... Szerintem az van, nem jut el idáig az eszük. Mert de gondolod? Hogy hát nem voltam, hogy fültanulni, hát jártunk egy-két helyen a Pesti éjszakában, olyan is volt, nem egyszer, hogy a Fészeklubtól kezdve akármi, hogy azért oda keveredtek olyanok, akik így a magyar közéletnek kisebb-nagyobb nevei, és nyilván már valahanyadik konyak meg a whisky után mindig kiderült, akár rólad, akár rólam, akár azokkal, akikkel mi együtt szoktunk volt lógni, hogy mi milyen naívak, meg milyen balfaszok vagyunk azért, mert ez nem így működik, hanem ott van a pillanatnyi helyzetre, rá kell ugrani, azt lesz. És így nyilván, de olyan erővel súlykolták ezt, hogy elkezdtem magamra azt gondolni, hogy lehet, hogy én vagyok a hülye, hogy a világ nem is olyan, amilyennek én remélem. De hát ott van nem tudom melyik politikus bukott le pár éve, ahol valami olyasmi volt a mondás, nem valami kis önkormányzati, vagy nem tudom mi volt, hogy aki nem tud megkeresni nem tudom hány milliót. Szóval Lázár mondta, nem? Nem, valami kisebb forma, aki lebukott, valami hangfelvétel volt, nem emlékszem, mert csak úgy követgetem, de valami olyasmi volt a mondás, hogyha te nem tudsz megkeresni x milliót egy önkormányzatnál politikusként, akkor egy béna... Hát figyelj, látod, ez a protokoll. Ez a protokoll. De ezért gondolom azt, hogy a rendszerrel van a gond. Tehát eleve nem lehet elképzelni, Zoli, egy olyan rendszert, vagy egy olyan működési módot, ahol nem hatalommal ruházza fel az ember ezeket a pozíciókat. Hát elvileg nem hatalommal, hanem felelősséggel ruházunk, meg feladatokkal ruházunk föl őket, és hát maga a miniszter elnevezés is ugye szolgált jelent. Tehát a közösséget kellene szolgálni. Tehát nem azzal lett megbízva, hogy hatalmaskodjon fölöttünk, hanem egyértelműen azzal lett megbízva, hogy szolgáljon bennünket, szolgálja a közösség érdekeit. De azt tudod, hogy szerintem 10-ből 10 miniszter ezen mosolyog. Hát ez az, hogy az egész már cinikus mosoly onnantól kezdve. De egyébként van arra valami ötleted? Nekem? Hogy hogyan lehetne megváltoztatni ezt? Mert persze azért látjuk, hogy az egész rendszer recseg-ropog. Egyértelmű, hát ha más nem érted, akárcsak a jelenkori Magyarországot, hogyha nézzük, látható, hogy ez a rendszer nem tartható fenn. Ez egy fenntarthatatlan rendszer, mert sokkal többbe kerül, mint amennyit hoz. Minden értelemben. Folyamatosan nő az államadósság. Hogy lehet egy olyan, hát konkrétan ezt a szót... Akkor, de hogyan? Milyen módszerre változtassuk meg? Ezért hívok ide embereket, meg próbálom megtudni, hogy van egyáltalán ötlet. Ki az, akire azt mondanám, hogy oké, azt mondtad, hogy ez meg az, akkor legyél te a király, mert annyira jól látod. Figyelj, nekem az szimpatikus, hogy mondjuk mindig szakmai kormány legyen. Hogy mert most az van, hogy a lojalitás, a segnyalás, a kussolás az egy sokkal-sokkal fontosabb szempont a prioritási sorban, mint az, hogy valaki szakmailag képbe legyen. De most már minden területen, nyilván az államigazgatásban meg pláne. És akkor ezért van az, hogy annak az autópályának lehet, hogy nem is arra kellett volna menni, nem is erre dől, nem is arra, meg hogy ezért van az, hogy 5-ször annyiba kerül 1 kilométer autópálya, mint Hollandiába, és itt vagy, hogy miért nem lehet egyébként, hogy permanensen, azaz folyamatosan szakmai kormányt működtetni minden területen a szakma legjobbjai irányítsanak szakmai alapon, mert hogy ezek nem csak, tehát a miniszterelnöknek legyen egy stratégiája, nyilván kell valamiféle ideológia, de hát azért az utat megépíteni, vagy a házat fölépíteni, vagy egy színdarab díszletét mondjuk így legyártani, vagy egy beteget megműteni,
azért ahhoz eléggé konkrét szakmai Igen. alapok kellenek, meg tudás, meg gyakorlat, hogy ezt az ember meg tudja csinálni, akkor miért nem azok, akik ehhez értenek, meg akik ezeknek rátásuk van, meg szakmai, meg tudományos fokozataik, miért nem azok csinálják, miért nem azok mondják meg, hogy mi legyen? Hát az állam egy cég, sokaktól hallom ezt. Tehát ezt nyugodtan felfoghatjuk egy cégnek. Bizony. És egyszerűen... Ezek egy kis magyarul. Hajrá, azért van. Tedd oda nyugodtan föl. Nem akarok állítok. Azt hiszem a konoktól is hallottam egy ilyet a múltkor, nem tudom. Többen mondják. Van, aki vitatja egyébként, hogy az nagyon más, mint egy cég. Szerintem nem. Milyen céghez de a konok vitatta? Nem, ő egy barátom, akivel beszélgettünk erről, és mondtam, hogy szerintem az állam az egy cég, egy speciális cég, aki a szabályokat is meghozhatja, mert olyan felhatalmazása van végül is, hiszen a törvényhozás. Hát, ami ennek itt látszik Magyarországon az állam, az állam ebben a pillanatban egy olyan tisztességtelen vállalkozás, aminek az egyetlen bevételi forrása az adófizetők pénze. És látszólag az adófizetők megbízásából dolgozik, de az adófizetőket rákényszeríti arra, illetve nem, gyakorlatilag az adófizetők pénzét arra használja, hogy az adófizetőket még inkább magához láncolja, és még inkább megvezesse őket, és még inkább olyan hamis információval lássa el őket, és még inkább elbizonytalanítsa őket, ami stabilizálja ennek a nem túl jó indulatú, profitorientált vállalkozásnak a további sikerét, vagy meg fennmaradását. Hát ez az, hogy elvileg azt olvasom az alkotmányban, pontosabban most már alaptörvény, hogy a hatalom forrása a nép, konkrétan ott van, melyet a választott képviselők útján gyakorol, vagy valami ilyesmi. Igen. Valójában nekem úgy tűnik, hogy az ország, vagy az állam tulajdonosa elvileg a nép. Tehát mi vagyunk a tulajdonosok, ugye? Egy részvénytársasággal, ha összehasonlítod azt, ami most államként üzemel, akkor te hogy hasonlítod? A részvényeseknek sokkal nagyobb befolyása van a részvénytársaság működésére, mint nekünk választóknak az állam működésére. Nekem de talán ebben egyetértünk. Igen. Egyszerűen, ha tulajdonosnak nem tetszik a menedzsment, azt másnap elküldi. Nem? Kb. De hát itt nem. Igen, nyilván úgy, az egész rendszer úgy van kitalálva, hogy még hogyha fenntarthatatlan is anyagi források tekintetében fenntarthatatlan, de minél inkább stabilizálni próbálja. Szerintem nekem meggyőződésem, és én már nagyon régóta ezt látom, hogy őket, akik jelen pillanatban hatalmat birtokolják, tényleg nem érdekli semmi azon kívül, hogy a hatalmat megtartsák. Hát ebből élnek. De ténylegesen nem. Tehát nem érdekli azt, hogy az se érdekli őket, hogy ez most milyen járvány, az se érdekli azt, hogy te most lejutsz vonattal Nagykanizsára vagy se. De az se érdekli, hogy olyan buták lesznek az emberek az oktatási rendszer letérdepeltetése miatt, hogy jó napot kívánok, az se érdekli őket, hogy az egészségügyi rendszer gyakorlatilag így tömi a hullaházakat, még akár még munkaképes korú emberek tekintetében is. És ebben van valami ördögi, valami nagyon sátáni cinizmus. De miközben az együttes kommunikációkkal meg az van, tehát annyira hasonlít a maffiára egyébként. Tudod milyen? Nem kicsit. Annyira hasonlít, hogy tudod, van ez a maffia módszer, mikor jönnek az erős emberek egy buli után a diszkóba. És akkor oda mennek a kasszáshoz, kiveszik a pénzt, és akkor jön a tulajot hápok, hogy és nyugi, kapsz te is belőle. És elviszik, persze nem kap aztán soha semmit belőle, de nekünk is ez van mondva, hogy nyugi, minden. Már csak ezt a 130 megszorítást kell kiverni, és utána majd jó lesz, meglátjátok. Hát igen. És nem lesz soha jobb. És elviszik a pénzed, tehát beszedünk tőled akár csak egy hétköznapi civil foglalkozást folytató embertől is milliókat szed be az állam évente a közegészségügyi fenntartására. Aztán mondjuk nekem most nemrég volt egy bordasérülésem, egy edzésem, aztán este 8:30 oda mentem az ügyeletre, éjjel 2-kor szólítottak be. Úgyhogy levegőt alig bírtam menni. Érted? Hát igen, nekem is és volt tapasztalatom ezzel. És így belegondolok, hogy most én évente fizetek ilyen
vagy egészségügyi hozzájárulás 2,5 millió forintot, hogy most, hogy én elmentem volna egy magárkórházba, mert hogy mit tudom én, 2 évente vagy 5 évente van ilyen bajom, hogy így tényleg van, akár sürgősségén vagy orvosi ellátása van. Hát ebből elég szép műtéteket tudnék megrendelni a legjobb helyen. Meg 1-2 hétig ott a fenekemet kinyalnák, és akkor étlapról választhatnék, hogy mi a menü. De Zoli, nem arról... Hogyha ezt a pénzt igen. Nem az állami egészségügyi hozzájárulásba fizetném be, és akkor nyilván ilyenkor elgondolkodik. Vagy az, hogy megyek az úton, és mindegyik út szinte zenélő út, csak a Cannibal Corpse számokat játszik, tudod, ez a közismert mém, hogy mert olyan kátyús az út, és hogy miért fizetek én 180 forint helyett 600 forintot az üzemanyagára. Elvileg azért rendben legyenek az utak, és közben évente futóművet kell cserélni, meg újra cserélni a gumiszettet, mert ilyen szarok az utak. De nem arról van szó, hogy bedobódik az a sok adó egy nagy kalapba, és akkor ott van a hatalom, akik eldöntik a költségvetést, érdekes módon ugye a költségvetést nem lehet népszavazásra bocsájtani, pedig hát nem az lenne pont a legfontosabb, hogy megszavazza a nép, hogy igen, akkor erre ennyi, arra annyi, arra amannyi, és eldöntik egyes emberek. És ahogy mondják is sokan, hogy gyakorlatilag a nagytőke vagy a pénzrendszer diktál a törvényeket végül is, hátulról befurakodva, ezt egyes helyeken lobbinak hívják. Amúgy nem tudom, ez nagyon fura, hogy ezt így alapvetésnek tartjuk. Értem, beleszületünk. Én is úgy nőttem föl, hogy ez az állam, ezt kell szeretni, ebben kell élni. Hát lehet, hogy lusta, meg nagyon nagy a tehetetlensége szerintem a tömegnek vagy a népnek. Tehát ahhoz tehát látható minden forradalom esetében, hogy ahhoz, hogy tényleg valami elsöprő mozgalom induljon el, vagy szülessék, ahhoz mindenképp kell valami rettenetes trauma, kell egy borzalmas háború, vagy egy nagyon nagy éhínség, vagy egy nagyon nagy áramszünet. De láthatóan ez van, mert addig, amíg az van, hogy szar, meg egyre szarabb, de hát azért még így el vagyunk, még van villany, még a TV műsorokon azért így lehet röhögni néha, meg van elég parízer, meg kenyér. Na, de... Szerintem meg ha másnál, hogyha jó italokat nem is tudok venni, de azt a commerce barackízű töményet így meg tudom még venni a boltba, azt a 1-2 dekás estére, meg reggelre. Hogy addig meg egyébként mi a fene bajunk lenne. Olcsó a bérlet, ide megyek, oda megyek, kész. Nekem feltűnik legalábbis, hogy gondolkozom rajta, hogy beszélsz ugye te is az állami egészségügy, állami oktatás. Valójában ugyanúgy megvan az orvosnak a bér, az egésznek a költsége, végülis ki kell fizetnie valakinek. Ugyanez az oktatásban, hogy igazából van tandíj, és arról szól az egész, hogy a piacon, ha magánban működne, akkor talán az úgy néz neki, hogy megegyezel a tanárral mondjuk, ha magánoktatás, te magad személyesen. Tehát kétszereplős a játék a piacon. És nekem úgy tűnik, mintha az állam, amikor bele van vonva, akkor ő egy harmadik ügynök, aki közénk áll, és onnantól kezdve ő diktál mindent. Hogy mennyit veszel tőled, és abból csak mennyit ad oda a tanárnak, vagy az egésznek a feltartására. Tehát gyakorlatilag és még ő is keres rajta, mert őt is ki kell fizetni végül. Tehát nekem ez az egész nem kóser. Tehát így maga ez a gondolat, hogy oldjuk meg, oldja meg az állam, ez ugye mondtad, hogy a szolidaritást is csökkenti, hiszen már úgy vagyok vele én, hogy hát figyelj, már végül is elvették, én már nem foglalkoznék vele, bocs. Így van. Tehát ez az egész nem ott kezd el elromlani, hogy azt gondoljuk, hogy majd az állam megoldja? Nem, de az a kérdés, hogy mekkora támogatást tudsz a mögé beállítani, egy olyan elmélet, mert lassan kezd így homályosan körvonalazódni, hogy milyen irányba kéne elmozdulni, de hogy tudsz elég támogatót szerezni egy olyan drasztikus koncepciót, azt mondani, hogy nem fizetsz most már csak adót, csak 8%-ot, bármire is. Mondjuk, igen. De mindent oldjál meg te. Tehát vegyél magad, fizessél magad után egészségbiztosítást, igen. Fizessél a gyerekednek magánoktatást. Ez nagyon durva. De egyébként ez lenne a megoldás. Hát elvileg gondolsz, hogy ez lenne a megoldás, hogy én sok tekintetben állambácsi, ha én vagyok az állambácsi, fogom a kezed,
de sok más tekintetben én most elengedem a kezed, mert felnőtt, önrendelkezéssel bíró emberek vagytok, tessék felelősséget vállalni a saját életetekért, tessék azért is felelősséget vállalni. Ha gyereket vállalsz, tessék azért is felelősséget vállalni, ha megsérülsz, mert olyan hülyeséget csinálsz magaddal. Tessék ezt megoldani valahogy. Nem jár a kézpicsa meleg málé, amiben beleülünk. Igen, ettől még létezni fognak szerintem biztosító cégek, hiszen az egy tök okos dolog a biztosítás. Sőt, szerintem ez inkább fellendíteni a biztosítók működését. Hogy én most életemben először, augusztus óta tagja vagyok egy ilyen egészségi biztosítást kötöttem valamilyen típusú ellátásokra, és kiderült, hogy sokkal jobb, és nem egy ökörára, de hogy mondjuk kapok egy időt, de elmondhatom, nem tudom, hogy elmondjam el, inkább nem mondom el, mert nem akarom amúgy reklámozni, mert én fizetek nekik, nem ők nekem. Jó, hát úgyhogy azt mondod, de egyébként nem többféle konstrukciót megnéztem. Aha. De nagyságrendben mit kell fizetned? Azt elárulod? Úristen, nem tudom. De ez ilyen... 10, 20? Ilyen, szerintem ilyen havi 1-2-10 ezer forint. Aha, okay. Ami éves szinten nem tűnik kevésnek, de gondolom sokan részesei ennek a konstrukciónak. Igen. És én augusztus óta elmentem egyszer bőrgyógyászhoz, körülbelül 5 percig voltam ott, de azonnal kaptam rendelési időt. Azonnal, tehát úgy, hogy másnap reggelre már megkérdezték, hogy melyik intézetükbe akarok menni. Tudod, és hát olyan körülmények között voltam, olyan körülmények között ültem a váróban, meg mikor beszólítottak, amiket amúgy csak ilyen amerikai filmekben látsz kórházi belsőként, tudod, mert ez egy magánorvosi rendelő, vagy intézet, vagy nem is tudom, minek mondja. Gondolom bemutatkoztak az orvosok is, amikor találkoztál velük először. Hát igen, és ebbe aztán nulla tévétámogatás van, ez csak abból a biztosítási díjból, érted? És belegondolok, hogy lehet, hogy éves szinten kifizetek erre, most mondok valami 300 000 forintot, és akkor kapok egy ilyen minőségű szolgáltatást, és tudom, és majd mehetek oda vérvételre, vagy bármire, egy ultrahangra, és akkor ugyanilyen körülmények lesznek, vagy kifizetem azt a 2 milliót, és bármi bajom van, ott dögölhetek bele, meg a rokonaim, meg a szeretteim is, érted, és akkor ott várnak. És ez egyáltalán nem minősíti az orvosokat, meg az orvosok felkészültségét. Ez az egészségügyi rendszert magát minősíti. Én is erről beszélek valójában, hogy a rendszerben van a probléma. És tehát teljesen naív elképzelés szerintem azt várni, hogy ha nem változtatod meg a rendszert, akkor az majd másképp fog működni. Tehát egy rozogott traktor, vagy nem tudom minek nevezzem, igen, még annak se. Tehát és tudod mi a baj? Tudod mi a nagy probléma? Hogy én ezek után, hogy mondjuk megtapasztaltam ezt a rendszert, én nem választhatom azt, amit egyébként sok más országban, igen, hogy én akkor kilépek az állami egészségbiztosítási rendszer. Vagy mondjuk egy kötelező minimális csomagot kell fizetnem, hogy a mentő azért elvigyen. Igen. Azzal egyébként semmi bajom nincs, hogy működjön a mentő például, hiszen tényleg. Ez nem szorul magyarázatra. Igen, mi bajom lenne ezzel, nehogy más ne legyen. Ugyanez a rendőr egyébként, amit mondtál. Csak hát ugye ott is... Hát igen, ez valami új mintaként. De hol van ilyen minta? Hol van ilyen modell? Én azt gondolom, hogy a természetben találnánk amúgy, hiszen élő rendszerek működnek a természetben, te mint biológus. Csak az a baj, hogy nem fogadjuk el, mindig menekülünk. Egyébként a vallások is erről szólnak, meg ez a politikai fanatizmus, meg a politikai félelem kommunikációs. Arról szól, hogy rettegünk szembesülni a valóság, ha úgy akarjuk, a természet kíméletlen közönyével. Mert a természetlen bizony kíméletlenül közönyös, és az erősnek enged, a gyengét pedig háttérbe szorítja. Az emberi szolidaritás ennél jóval több, de ezt meg hagyni kéne, hogy ezt saját magunk működtessük, és ne az államra legyen bízva, hogy kivel szolidáris, kivel nem. Az, hogy nem bízunk magunkba, nem tartjuk magunkat el. Az emberek többsége nem tartja magát eléggé felnőttnek. És nem tartja magát elég felelős személynek. Nincs civil szerveződésre minta. Márhogy abban az értelemben nincs, hogy ezt nem tanulod meg, hiszen úgyis meg van szervezve már az állam által. Mert nincs rá kényszer egyébként. Tehát nincs rá ilyen kényszer. Mindig várjuk, hogy hát talán nincs olyan nap, hogy ne olvasnék valami dolgot, hogy ez meg az lenne az állam dolga. Szerintem meg pont nem. Szerintem meg az lenne az állam dolga, hogy a picsába kivonuljon, érted, minden területről. Ez lenne az állam dolga. Te mikor kaptál 50 milliós támogatást azért, hogy magadat
magad számára munkahelyet hoz létre. Hát úgy hallom, milyen összegek mennek ki bizonyos munkahelyteremtésre, csak egy főre levetítve. Tényleg? Aha. 50 milliót kap egy cég azért, ha hoz be tőkét, meg úgymond munkahelyet teremt. Lehet, hogy hülyeséget mondok, de ha csak 10 kap. Kár, hogy azt nem tudtam hamarabb. De ez az, hogy egy középvállalkozó, vagy egy magánvállalkozó. Szerintem legyen az, hogy igényeljük meg ez az 50 milliót, és eljövök ide dolgozni hozzá. Ugye? De hogy érted, mit akarok mondani? Tehát ez valami szörnyű igazságtalanságnak tűnik számomra, hogy valakik így ezt eldönthetik, mert van pénz, mert beszedték az adóból. Én leszek a segéd archiváló, vagy valami. Na ha te lennél a király, mit csinálnál? Mi a legnagyobb baj szerinted? Lehet erre válaszolni, vagy tudsz erre válaszolni? Az van, hogy a királysági intézmény azért nyilván felvet egy jó néhány kérdés. Ha én lennék a király, akkor az első ebben a pillanatban, és ezt halálosan komolyan mondom, hogy először a saját magam korlátait szavaztatnám. Tehát, hogy lehet engem számon kérni, hogy lehet engem korlátozni. Mi a dolog, hogy lehet engem lemondatni. Igen, hát nyilván szerintem annak nem sok értelme van, hogy teljhatalmú. Tehát az abszolút monarchiában nem hiszek, korszerűtlen is, talán már nincs is, bár olyan, mert teljesen mindegy, hogy nevezzük, nyilván Észak-Koreában maximális értelemben abszolút egy vezetőről beszélünk, persze. No? Egyáltalán egy választott vezetőről, de mondjuk egy személy. Csak elképzelem. Ez egy virtuális ügy, nyilván képzeletben. Nekem egy ideális király, ez teljesen civilként néz ki és végzi a dolgát, és az a legnagyobb felelősségvállaló. Tehát az ideális király az a vezető, aki tud disztingválni a lényeges és a lényegtelen dolgok között, és csak a lényegessel foglalkozik, és nem hajlandó a lényegtelenre időt, energiát, látványt, halványt szentelni. Miben dönt, vagy miről dönt például? Csak tényleg képzeljük, próbáljuk meg elképzelni, hogy mi lehet. Hát a királyok szerintem dönteni kéne minden terület felelős vezetőjéről, és azokat ellenőrizni, és számon. Nem a népnek kéne megválasztani? A vezetős nem. Szerintem én abban se hiszek, hogy a kórházigazgatót a népnek kell megválasztani. Nem. Tehát ilyen értelemben nem. Vagy nem a népnek kell megválasztani, hogy ki a legjobb sportoló, érted, tessék kimenni a terepre és bemutatni, hogy te vagy a legjobb. Hát igen. Megvan neked az elv, hogy az állam eszménye, én a Szent Koronatannál olvastam, a Wikipédián van a magyar Szent Koronatannál, hogy mindig is úgy képzelték már a görögök, meg az ókori rómaiak is, hogy a test, az emberi test a modellje. És akkor nekem azóta így itt van a fejemben, hogy tényleg nem lehet, hogy egy működő, élő szervezet, ami nyilván mindig haszonnal működik a természetben. Nem lehet, hogy azt meg kéne fejteni, és akkor az lehetne egy modellje egy társadalomnak, maga az emberi test. Ez tök jó, mert nagyon sokszor hoz föl, egyébként hogy a társadalomtudomány is, vagy a vallás is hoz föl példát erre, például nem tudja a jobb kéz mit csinál a bal, és itt de miközben persze normális esetben ugye tudja egy szervezetben, hogy mit csinál, meg hogy nincs alá megfelé rendelt szervünk, hanem így együtt ez az egység, ez alkotja a testet, és hogyha bármelyiket kiveszed, akkor meg nagyon-nagyon-nagyon sokkal rosszabbul működik, mint azzal működne. Mitől működik szerinted? Hiszen egy nagyon diktatórikus rendszernek tűnik, amúgy több milliárd sejt együtt. Ha fáj valahol, akkor azt így próbálod megszüntetni. Van fájdalom, az eleve egy ez nagyon izgalmas kérdés. Amúgy nagyon jó kérdés, hogy mitől működik az élet maga. Hát ez az. Hogy azt mondják sokan tudósok is, hogy van egy ilyen életfogalom, nem tudom, ezt már hallottad-e? Hát a múltkor, mondjad, bocs, az életről beszélgettünk múltkor pont a Pázmándi Gergő, vagy nem is tudjuk igazából megfogalmazni, hogy mi az élet. Hát azért arra van sok ilyen objektív definíció, de ami nekem legjobban tetszik, az, és ez az ex-aposomtól hallottam, aki biofizikus, ő mondta nekem, hogy neki is ez a legszimpatikusabb élet meghatározás, hogy az az élet, ami ellent mond a termodinamika második törvényének. És a termodinamika második főtétele az, hogy minden folyamat önmagától a nagyobb rendezetlenség irányába zajlódik. Tehát leverem ezt a bögrét az asztalról, akkor az így cserepekre összetörik,
Vajmi kevés esély van arra, hogy én a cserepekbe belerúgok a földön, és visszaugrulnak ide a cserepek, és összeállnak egy bögrévé. Igen. De, igen. Mert hogy ez egy élettelen dolog. Igen. De hát te is, meg én is élő emberek vagyunk, ez az organizmus folyamatosan fenntartja magát, és hogy még mindig nem sikerült élőt előállítani, nem élőből, hiába tudjuk, nem csak az utolsó molekuláig, az utolsó atomig tudunk most már, ha más nem, primitív élőlényeknek az anyagait tudjuk szintetizálni, akár elő is tudjuk, vagy tudnánk állítani. Hiába rakod össze a sejtmembránt, meg nem tudom micsodát, az én eddigi tudomásom szerint, mondjuk én biológiai kémszakos tanár vagyok, még azt nem sikerült megcsinálni, hogy ezeket az alkotó elemeket bárhogy is összepakolva egy autonóm, független, önfenntartó sejt elkezdem működni. Tehát nem él. Tehát élő, csak élőből keletkezhet. Nincs spontán életkeletkezés, igen. És nem tudunk, akár csak nem csak spontán, hanem direkt se tudunk életet előállítani. Csak élőből tudunk élőt előállítani. Az ember ereje odáig nem terjed, hogy élettelen dologból élőt csináljon. És ez valami csodálatos dolog, mert ha belegondolsz, hogy a termodinamika második feltétele van azon, hogy itt valamilyen folyamat, valamilyen erő azon dolgozik, hogy folyamatosan ellene dolgozik a nagyobb rendezetlenség, hogy önmagától mi ne essünk szét, ne rohadjunk meg. Igen, van benne. Hát, hogy mindig a nagyobb az élet, az mindig a rendezettség irányába tör. Mindig a rendezettséget próbálja fenntartani, és ez a legnagyobb csodája szerintem mondjuk filozófiailag is az életnek. Gyakorlatilag nem tudjuk a forrását, igen. Mert nem tudjuk azt sem, ha jól tudom, hogy mit tűnik el egy egysejtűnél, amikor elpusztul, meghal. Igen. 1 másodperce még élt. Igen. Mi tűnt el? Igen. Úgy ott van az összes anyag, nem? Igen. Erről beszélsz. Igen, így van. Ez nagyon izgi. Tehát ezért gondolom azt, hogy egyszerűen csak van valami ebben a csodás természetben, ami modellül szolgál, hiszen ott van az egész tudomány, hát a robotika is már most másolja az embert, a mozgást, a működését. Hol vagyunk még attól, hogy mondjuk sejtalapú lesz egy robotnak a teste, hol van az még a gyógyítástól, hogy úgy javítja magát, hogy meggyógyul, ahogy egy sejt meggyógyul, meg hol van. Én nem tudom, ezt meg akarod érni egyébként, ezt a világot? Nem, én nem, csak én azt akarom ezzel mondani, hogy ha egyszer eljut a tudomány oda, hogy ilyen szintre jut, akkor kb. Le tudta másolni a természetet. Igen, egyébként, és lehet, hogy újra kezdődik az egész virtuális dolog. Nyilván, ugye sokan a Matrix óta elég sokan tudjuk azt, hogy vannak ilyen koncepciók, hogy mi van, hogyha ez az egész, ami itt most velünk történik, ez egy virtuális világ, és nincs valóság, és nagyon sokan komoly tudósok is belebolondultak már ebbe a koncepcióba. Már a felvilágosodáskor idején is ugye David Hume, vagy éppen Descartes, aki egyébként erre nagyon jó választ adott. Ezt nem tudom, hogy Descartesnak az a leghíresebb mondata, hogy a cogito ergo sum, amit magyarul nagyon érthetetlenül rosszul fordítanak, mert ez nem azt jelenti, hogy gondolkodom, tehát vagyok, hanem azt jelenti, hogy gondolom, tehát vagyok. És angolul úgy is fordítjuk, hogy I think, therefore I live. Tehát, hogy ezt gondolom, tehát élek. Mert ugye arra a dilemmára adott válasz ez Descartesnak, hogy mi van, ha ezt az egészet csak képzelem, mi van, ha nincs semmi, és minden csak a képzeletemben, akkor nincs fix pont, és úgy tudom, hogy David Hume is belebolondult ebbe a dilemmába, hogy akkor nincs fix pont, és akkor ezt mondták a halálos ágyán is a barátai, hogy hát akkor képzeld azt, hogy jól vagy, és akkor majd biztos meggyógyulsz. Tudod, és a Descartesnak, az is zseniális a Descartesnek ez a gond, és egyébként a magyar fordítás félrevisz, nem a gondolkodásról van szó, hanem arról van szó, hogy basszus, de hát ebben a pillanatban, aki ezt a valamit gondolja, az létezik. Az egy biztos pont. Ez, aki most ezen dilemmázik, hogy ez most akkor hogy is van, az most akkor gondol valamire, és ennyit mondott Descartes, hogy én ezt gondolom most, tehát én létezem. Értelek. Tehát az egy biztos pont van, hogy aki ezt lehet, hogy te is csak illúzió vagy nekem, meg ez az egész, meg ez így nincs, csak a képzeleteimben lét. De aki ezt képzeli, ez biztos, hogy létezik. Ha ez az egész más nem is. Ez zseniális, amúgy ezt kell mondjam. Na és az a baj, hogy ezt minden, számtalan egyébként ilyen
hogy is mondjam, ilyen filozófiai, vagy tudományfilozófiai, vagy gondolkodásbeli szenzáció van, amit amúgy ilyen egyszerűen meg lehetne értetni emberekkel, vagy gondolkodásra lehetne késztetni őket, de az oktatási rendszerben valamiért ezek nem fektetünk hangsúlyt, miközben ez elképesztő önismeretet is adna. És ez nekem nagy szívfájdalom, és én azért szeretek amúgy tanítani, még ha nagyon keveset is tanítok. Mert én tanítasz? Hogy értem? Hát néha egy-két, az utóbbi években egy-két ilyen demonstrációs oktatásra felkértek, mert hogy nagyon kevés. Középiskola, általános? Középiskola, meg általános iskola is volt. A természettudományos tantárgyak nem népszerűek igazán. És ez nagy baj. Hát, gondolnám. Nagy baj, mert a természettudományos tárgyak népszerűtlensége az szerintem tragikus gondolkodási hiányosságokat fog okozni a következő nemzedék felnőttjeinél, meg a világ megismerésének ilyen félelmetes ilyen. Tehát, hogy szerintem akit nem tanítunk meg ilyen módon gondolkodni már gyerekkorában, annak sokkal nagyobb esélye van, hogy áldozatul essen az ilyen hókusz-pókuszoknak, és teljesen mindegy, hogy hókusz-pókuszok alatt az Oravec-Nóra hűtőmágnes idézeteket értjük, vagy a hókusz-pókuszok alatt a politikai agendákat, vagy éppen a woke őrjöngését. Tehát sokkal és általában ezeknek az ideológiáknak mindig a leghangosabb asztalcsapkodói általában a humán végzettségű emberek, és nem a természettudományos végzettségű emberek. És ez benne aggodalmat kelt, hogy a természettudományos megközelítés és gondolkodás valahogy így perifériára került a közgondolkodásban is, meg az oktatásban is. Ez elég durva, igen. Ezért gondolom, hogy a természet. Ja, egyébként nekem az ebből a következtetésem, már az előbbi robot, hova fejlődik a robotika, esetleg eléri azt a természetnél már látható szintet. Igazából az egész tök felesleges fejlődési irány, hogyha egyszer csak miért is kellenek a robotok, hogy szolgák legyenek, hogy úrnak gondolhassd magad, de azt ki kell fizetni. Igen. Most már hallom, hogy pár éven belül. Meg hogy mi ne csináljunk akkor semmit. De hát ez az, hogy de hogy nekem, most egy ilyen hatalmas űr keletkezett az életem, mert ritkán van ilyen. Most nyilván valószínűleg egy-két néző is tudja, de te is tudod, hogy részt vettem a Starbucksba. Igen. Kiestem, tök mindegy, de én most hónapokon keresztül valami elképesztő elánnal foglalkoztam ezzel úgy, hogy minden nap ezt töltöttek, egy teljes életformaváltás, egy új élet volt. Én, aki kisgyerekkorom óta minden nap zenéken gondolkodtam, meg hangszerelésen, meg dalszövegen, meg hogy állok, hogy volt, hogy napokig nem, vagy egy-két hétig eszembe se jutott, hogy ilyen ez vagyok. Valahogy ilyen kis bot csinálta, legalábbis az én belsőmben ilyen kis bot csinálta, boxoló lettem, aki gyereki módon lelkesedve készült erre a versenyre. Mennyit? Több hónapot? Hát ilyen 3-4 hónap volt, igen. De nekem tavaly is volt már egy ilyen felkészülési időszakom, egy ilyen 2 hónapos, tehát én nagyon-nagyon szeretem a boxot, de mindegy, és akkor most azt van egy reménység, hogy az Zoli megmutathatja magát, mint boxoló, és úgy készültem, mivel november első hetéig tart maga ez az adássorozat, akkor lesz a döntő. Én addig nem is terveztem semmit az életemben, semmi komolyat. Nyilván 1-2 koncert talán így van, de hogy én úgy terveztem az életemet, hogy addig nincs semmi más. És most hirtelen szeptember végén véget ért ez a dolog számomra, tehát nem tart, az a hátralévő 5-6 hét már nincs. És én akkor mit csinálok most? Egy hatalmas űr. És akkor itt tudod, azt mondták, hogy Zoli, hát pihenjél. Pihenj. Hogy, nem rossz. De nem, rájöttem, nekem ez nem pihenés, hogy nem csak semmi. Nekem az nem pihenés, hogy már 3. filmet nézem meg a Netflixen. Hát vegyél a gitár. Nekem az nem pihenés, hogy így egész életemben olyan voltam, hogy akartam csinálni, hogy ezt összerakom, ez erre jó, az arra jó, ezt elviszem oda, ezt összeszedem, leviszem a próbaterembe, nem tudom mit, ott fölállítom, összepakolom, megeditálom azt a dalomat, hogy nem tudom micsoda, elmegyek a szülői értekezlettel, kimegyek a gyerekekkel focizni, megtanítom őket erre, nem tudom mire, a cserre, vagy mit tudom én, vagy kimegyünk horgászni, akkor ott megtanítom őket halat pucolni, vagy teljesen mindegy, hogy micsoda, csak hogy folyamatosan csináljak valamit. Nem lehet semmit csinálni, nem állíthatja be, szerintem
az egy nagyon súlyos és félelmetes pszichopátia, hogyha az ember olyan robotokat akar teremteni, vagy ami megcsinál majd helyette mindent. Hát akkor mik leszünk? Azt mondja itt az egyik AI szakértő, ez az Artur, keleti Artur. Tegnap néztem egyébként a Puzséréknek az új helyén, van ez az Inga. Nekem nagyon szimpi az a hely, úgyhogy járjatok oda. Én voltam szombaton Tűzoltó utca, meg a Körút sarkán, ugye a 9. Úgy elmentem mellette, képzelt bringával mentem, és valamiért úgy rémlett, hogy a Tűzoltó utca az arra merőleges, és elmegyek a hely előtt, tudod, keresem a Kereszt utcákban, hogy melyik a Tűzoltó utca, kiderült, végig a Tűzoltó utcában mentem, ez csak az én hülyeségem, csak vicces volt, tudod, visszakanyarodni aztán. Na lényeg, hogy az Artur pont ezt mondja, hogy oké, lesznek, mit tudom, 5-10 éven belül várhatóak. Ő egy kibernetikus, vagy kibernetikai szakértő, vagy nem tehát ilyen biztonságtechnika, már hogy hacker, nem mindegy, lehet, hogy hülyeséget mondok, akkor bocsánat. Akármit is jelentsen, az mindegy. Igen, akármit. A lényeg, hogy azt mondja, hogy akkor ő ülne, tehát hogyha lenne egy ilyen robot, ami kiszolgálja őt, meg lenne minden, hát akkor ő valamit csinálna, már hogy mit tudom, festene, vagy valamit, tehát arra célzott gondolom, hogy a művészettel foglalkozna, vagy valami kreatíva. Csak felmerül bennem a kérdés, oké, de hogy tehát nem kéne az élelmedről, meg úgy magadról gondoskodni, vagy ez nem elvárás a természetben, alapvető elvárás? Fú, nekem egy nagyon fontos kérdést feszegetsz egyébként, és most két ilyen dolog, ez egyik a Puzsér, igen. Személy, mert hogyha már felhoztad, akkor egy dolgot így kérdeznék tőled ezzel kapcsolatban. Látod, átfordult, én csinálom az interjút. A másik meg az, hogy, Zoli, hogy nekem ez egy régi veszőparipám, hogy mindenkinek meg kell tanulni sütni, főzni, szögelni, csavarozni, ruhát készíteni, fenntartani, verekedni, a kést használni. Annyira egyet tudok veled érteni. Mert hogy normálisan, amikor lekapcsolják a villanyt, és biztos, hogy lesz olyan, meg az életünkben egyébként nem egyszer fordul elő, akkor nem lehet két nap alatt ilyen halni, meg megfagyni, érted? Pontosan. Tudni kell kivágni ezt a fát, meg fölépíteni belőle ezt a kis ólamat, meg összevágni belőle tüzelőt, meg tudni kell elejteni egy állatot, és megsütni, és tudni, hogy mi kell ahhoz, meg meddig, és hogy kell csinálni, hogy ezt meg tud. Érted? Tehát én azt gondolom, hogy olyan veszélyes dolgoknak szolgáltatjuk magunkat azzal, hogyha ezeket a skilleket, igen, meg kell tanulni, úszni, és így tovább, és így tovább. És persze, ez mind kockázattal jár, mint ahogy az élet maga is kockázattal jár, és aki biztonságban akarja tudni magát, az előbb-utóbb abban a helyzetben találja magát, hogy majd jó, nem csinál semmit, meg nem is csinálhat semmit. Hát ez az. És nem akarom, hogy ezek a gyáva emberek, ezek rám kényszerítsék azt, hogy én se csinálhassak majd semmit mindenki biztonsága érdekébe. Hát igen. És ez nekem nagyon össze tud függeni azzal, amit most mondtál, amit legutóbb olvastam, nem túl rég, én gyakran olvasom a VM-ent, ez azt hiszem Détót Krisztának a lapja. Fú, hát ez engem, azért, figyelj, jó vagyok velük, és néhány emberrel, és hát mondjuk az az arány, hogy 2 cikkből, vagy 3 cikkből 2 nagyon fölhúzom magam, meg egyet tudok érteni, kb. Igen, vannak ott jó dolgok, ugye nem erről van szó, csak megjelenik ez a cikk a Csepei Adrientől, most pár napja, szeptember 23, gyilkosság, abortusz, erőszak, brutális szövegű slágerek, és akkor elkezd arról írni, hogy hát itt volt ez a Csakadémusznak a Murder, She Wrote című száma 92-ben, ami egy abortusz gyakran végrehajtó nőről szólt valójában, és hogy ez milyen megdöbbentő, aztán hozza Falkónak a Ginny című számát, hogy az meg ott egy ilyen stalker, tehát egy ilyen leskelődő, őrült, és hogy képzelik ők, hogy klippet csinálnak róla, meg... Visszamenőleg tessék betiltani ezt is, igen, mint a cancel és akkor így van, annyira jó az a név, de tényleg ez eltörlés kultúra. Meg a Pharrellnek a Blurred Lines, hogy ott aztán kiderül, tudod, melyik az a Blurred Line, ez a... Igen, tudom. És hogy kiderül, hogy egyébként azt a klipet egy nő rendezte, miközben Csepei Andrén panaszkodik arra, hogy a nők lenge öltözékben szexin vannak felöltözve, még a férfiak. Figyelj már, egyébként nagyon bárdolatlan leszek, hogy az összes ilyen
Hát én nő, vagy a 10-ből 9 biztos olyan, hogy egyrészt nem akarták őket tényleg megdugni, és akkor valahogy ezt a saját személyes traumát és csalódást, vagy alkalmatlanságot úgy transformálják át, úgy racionalizálják, hogy megpróbálják az életből kiküszöbölni, és az, hogy a saját életükből megpróbálják kiküszöbölni, az még nem is lehet bajunk. De megpróbálják a társadalomból, és mindenki másból is, aki egyébként nem olyan alkalmatlan, mint ők, kiküszöböltetni azokat a tényezőket, amikre nekik, hogy is mondjam, nem volt lehetőségük, amik ha kényszerűségből is, de nem lehettek fontosak az életükben. Én nem vagy, ezekkel nagyon komolyan küzdeni kell, mert nyilván a társadalomnak is van egy jó vaskos olyan része, aki mondjuk szexuálisan frusztrált, vagy párkapcsolati szempontból frusztrált, vagy nem lehet gyereke, vagy valami, vagy a párja nem akar gyereket, és semmi, de nehogy már ezek mondják meg azt, hogy mi az élet, érted, meg mik az élet alapvetései, meg mik az élet alapszabályai. Tehát nehogy már az legyen, hogy azok írják elő, hogy vállalja gyereket, akinek nincs is, meg nem is próbálta, aki 40 éves korában is azt az infantilis életet, infantilis és magtalan életet éli. Hát érted, az élő lényeg, van egy akkor a tudományt is át kell írni, érted? Egyébként ezek az ilyeneknek egyre nagyobb ellensége a természettudomány. És hidd el, hogy már most látom, már az ajtóban látom azt, hogy ott vagyunk, hogy most már természettudományt fogják nagyjából kiküszöbölni. Minden élőlény 2 dologra törekszik. Önfenntartás, fajfenntartás. Ha bármelyik motívumot kiveszed, akkor az élőlény mi voltában alapvetően sérül, a feladata beteljesítésében alapvetően sérül. És mikor jönnek ezzel az ájtatos sápítozással, de hogy már így is 8 milliárd ember van a világon, és akkor... Miközben itt vagyunk egy közösségben, Európában, vagy akárcsak Magyarországon, ami úgy megy lefele a lejtőn az öregedés miatt, tehát egy látványosan előregedő korfánk van, érted, hogy egy tragédia az nem csak itt, hanem a közeli távoli környezetünkben is az, hogy nem születnek gyerekek, és akkor jönnek ezzel az ájtatoskodással, hogy de közben a delfinek, meg a bolygó. Igen, nekik nem fontos ez a kultúra, amiben élnek. Hagyjuk ezt a hülyeséget. Legalábbis nekem úgy tűnik, tehát oké, értem én az objektív szemléletet, szoktam is használni, de hát nyilván érthető, legalábbis számomra, hogy aki ebben a kultúrában él, meg ezekben a kultúrákban, az egy hadaggódjon már azért, hogy ez lehet, hogy el fog tűnni előbb-utóbb, csak azért, mert valami megfertőzte a kultúránkat. Egyetlen nem egészségesnek, múltkor kérdeztem Gerőtől és a Pázmándi Gerőt, szerinted egészségesnek mondható az a kultúra, vagy tehát az a populáció az adott kultúrával, amelyik látványosan zsugorodik népesség számban, mert nem képes reprodukálni Nyilván nem, és az tudod, hát csak közhelyeket tudok mondani, minden fa a gyümölcséről ismerszik meg. Az, amelyik nem hoz gyümölcsöt, vagy amelyik rossz gyümölcsöt hoz, érted, az nem jó fa. Tehát, hogy lehet itt okoskodni. Nyilván az emberi absztraháló képesség, tehát az emberi elvonatkoztató képesség, ez tényleg határtalan. Ennek nagyon sok rossz dolgot köszönhetünk, és nagyon sok jó dolgot. De ebben az esetben inkább a rossz dolgot láthatjuk bennem. Az emberi absztraháló képesség mindent megmagyaráz, és mindent megindokol, és mindent fel tud állítani egy ilyen következetes, az arisztotelészi logika szerinti következetes sorba, mivel úgy tűnik, hogy fölállít premisszákat, és akkor levon belőle valami konklúziót, ami nem már köszönő viszonyban nincs az érvényességgel, vagy a valósággal, de így raknak össze elméleteket, aztán nyilván, aki hasonló bajban van az életben, vagy az életében, az meg de nem olyan okos, hogy ezeket a premisszákat egy ilyen konklúzió fölött, az meg belekapaszkodik, és foggal kölömmel ragaszkodik hozzá, és mennyire látszódik az embernek az egyébként megmosolyogni való ilyen bájos együgyűsége is, hogy a forrás kritikánkat mennyire meghatározza az, hogy mit akarunk gondolni a világról. Hogy csak azokat a híreket, csak azokat a tudományos információkat, csak azokat a morzsákat vesszük ki, ami a mi életünk érvényességét igazolja, a mi megközelítésünket igazolni látszik. És nem merünk belemenni abba, hogy kíméletlenül őszinték legyünk önmagunkkal. Lehet, hogy te se, meg én se. Sőt, de én nem gondolnám, hogy ebben olyan nagyon különbek vagyunk, viszont nyilván vannak szintek. Hát nyilván vannak szintek. Igyekszem megérteni.
ha másnak hazudunk is, de azért lehet, hogy magunknak már megpróbálunk nem hazudni, de legtöbben odáig se jutnak el, hogy önmagunknak ne hazudjanak, és onnan látszik, hogy ezek az elméletek milyen labilis lábokon állnak, és érzi az ember belsője, mindig megsügja, hogy ezek mennyire érvénytelen dolgok, hogyha bármilyen cáfolattal, vagy akár csak kérdéssel fordulsz egy ilyen cikk komment szekciójában az ügyhöz, hogy milyen vehemens letámadásokban, milyen véresszájú letámadások áldozata leszel utána, ugyanis bárki, aki azt érzi, hogy ezt a hamis léggömböt kipukasztani szándékozza, foggal körömmel nekiesnek, és kicsinálják, és kinyírják. Hát ez az, én itt nézegettem egyébként a kommenteket, ha már, és várjál, hol is volt cikk, nem biztos, hogy megtalálom, de a lényeg, hogy ugye elkezdték sorolni a magyar dalokat is. Csak azért is szerelem, első emelet, vagy mik jöttek még elő, várjál. Tehát sorolták a magyar számokat, hogy lám, ezek mind milyen durvák a mai szemmel, már az ő szemükkel természetesen. Tehát, hogy ezek mind ilyen nyomú, tehát, hogy... És akkor mit kéne csinálni, ezeket így betiltani, vagy mi? Igen, ez lenne a kérdésem, hogy akkor most nektek ezzel mi a dolog? Jó, de ezek a dugást is betiltanák. Hát úgy tűnik. De tényleg? Nagyon durva. Hát ezek biztos. Meg tudod mi? Azt láttam ezekből a Vimines ilyen cikksorozatokban, azt látom, hogy minden olyan emberi megnyilvánulás, ami a szexualitásra utal, azt megpróbálják bemocskolni és törvényen kívül helyezni. Tehát minden, ami mondjuk a párválasztásra, vagy hogy igen, nyilván valahogy meg kell közelíteni a másikat. Valahogy azt kell mondani, hogy... Megvan mi az érvük. De most már, hogy most már a bókra is azt találták ki, hogy tulajdonképpen az is egy ilyen burkolt agresszió. Igen, mert hogy az egy nemi alapú erőszak. Ez az új szó egyébként, ezt megfigyeltem. Olyan szépen bevezetik az új és egyébként meg mi van? Mert amúgy én amúgy nagyon ilyen kis, hogy is mondjam, ilyen kis egyszerű vagyok így szexuálisan, de ilyen visszafogott is. Tehát én nagyon konszolidáltan élek szexuálisan, és engem mindig meglep, hogy egyébként rengeteg nő imádja, hogyha erőszakoskodnak vele. És rengeteg nőt izgat ez nekem amúgy nem csinál kedvet ehhez, értelek, de hogy valamit jelent ez, nem? De a kultúrába hogy nem beletartozik ez is? Hát vagy még mélyebbet mondok, vagy még mélyebb, a kultúránál még régebbi dolgot mondok. Mi van, hogyha gényeink miatt van ez úgy, hogy úgy vagyunk determinálva, hogy egyébként mondjuk egy erőszakos férfinak nem csak az üzenete, hogy megerőszakoljon őt, hanem egy erőszakos férfi mi van, hogyha a tudat alatt azt is üzeni, meg evolúciós szempontból azt is üzeni, hogy én bizony, én leszek a főnök, és én fönn tudom tartani az utódaimat, érted? Meg vigyázni tudok rátok, és úgy fognak tőlünk félni, hogy most se a gyerekünkhöz, se hozzá senki nem mer egy ujjal se nyúlni, mert az életüket fogják félteni. Mi van, hogyha az erőszakos férfinak ilyen üzenete is van jókkal egyébként, és emiatt bizony valamiféle evolúciós előnyt jelenthet az is, ha valaki nőként egy erőszakos férfit talál vonzónak. Miért nem tudnánk erről beszélni őszintén? Én azért sajnálom egyébként, lehet, hogy nagyon naív feltételezéseim voltak a gender szakról, de még engedélyezve volt a gender szakaszon, ugye az volt, hogy valamiféle objektív tudományos megközelítéssel megpróbálja lehámozni a társadalom és a kultúra által hozott elvárásokat a férfi és a női szereppel, vagy úgy általában nem is szerepekkel kapcsolatban, és megpróbálja megállapítani azt, hogy melyik az, ami viszont egyértelműen genetikailag és biológiailag jó okkal determinált. Én azért sajnálom, hogy ez a szak megszűnt, mert hogyha egy tényleg tudományos igényű megközelítés lenne, vagy lett volna, akkor tök jó lett volna látni azt, hogy ebben a pillanatban a tudomány azt mondja, hogy igenis, a kislány az nem azért viselkedik úgy, hogy babázik már másfél éves korába, meg szereti nézni magát a tükörbe, és ott illegni, billegni, mert az anyukájától ezt látta, hanem azért,
valószínűleg a génjeibe ez van írva. Meg mikor odáll a fiú a folyópartra, és elkezdi haigálni a kavicsokat, a kislány meg nem, akkor ez is lehet, hogy az is genetikailag determinált, és nem azért, mert azt látta, hogy az apja is dobálja be a kavicsokat, vagy azt látta, hogy a társai vagy a társadalom ezt csinálja. Érted? Én értelek, ugyanakkor meg azt látom, mert én nagyon érdeklődő vagyok a gender studies iránt, mondják genderológiának is, már magyarul hallottam, hogy pontosan ezt akarják tagadni. Már hogy mindent tagadnak, ami természetes. Tehát tagadják. Hát ezért mondom, hogy a természettudományokkal kerülnek, meg igen, az antropológiával kerülnek szembe. Hát az, hogy micsoda vaskos irodalma van, vagy ilyen irodalmi törekvés van, akár arra, vagy szakirodalmi törekvés ezen a területen arra, hogy megpróbálják bebizonyítani az, hogy férfi vagy nő, az nem különbözőség. Hát figyelj, miért van az, hogy gyerekkorunk óta azonnal ránézünk valaki, és meg tudjuk állapítani, egészen jó eséllyel, hogy az férfi vagy nő. Azért, mert nincs különbség. Vagy mi ez? Ott te is szőrös vagy, érted, én is. Meg hát milyen a hangunk, vagy milyen az Ádám csutkánk, vagy milyen a bőrünk, milyen a kézfogásunk, milyen az izomerőnk. És még ezerféle dolgot föl tudnék sorolni. Ha bárkit is érdekel, én egyszer írtam miért egy ilyen címmel egy cikket, már nem is emlékszem, hogy hova, de ha beírják, hogy cutor, és hogy miért gyönyörködtetnek a különbségek, egy tudományos igényű cikket, amit egyébként így összeolloztam több szakembertől, meg kikértem a véleményét magyar, meg külföldi etológusoknak is, meg antropológusoknak is ebben a kérdésben, és az ott nagyon szépen összefoglalja, hogy el lehet indulni ezen a bohóckodás vonalon, hogy nincs különbség a férfi meg a nő között, de hát itt azért objektív tények vannak, meg mérhető, és akkor elindulunk a hámszövetünktől kezdve a képességeink béli különbség. És ennek nagyon-nagyon jó biológiai oka van ennek a sok különbségnek. Ugyanis. Evolúciós, igen. Ugyanis az a közösség, ahol mindenki ugyanazt tudja csinálni, mindenki ugyanarra képes egyformán, az a leggyengébb közösség. Minden közösség, ahol specializálódnak a feladat, és az emberi közösség legkisebb egysége melyik, ugye a család. És a család két főnöke, vagy két felnőttje, a nő meg a férfi, ha ugyanazokkal a tulajdonságokkal bír, az sokkal gyengébb és sokkal hátrányosabb helyzetbe kerülnek, mint hogyha kiemelkedő tulajdonságokban jobb az egyik, és a másik meg más tulajdonságokban kiemelkedő, mert sokkal hatékonyabban működik az emberi társadalom legkisebb egysége, az alapegysége, a család akkor, hogy a különböző dolgokra képes. És erre nagyon is jól igazolható evolúciós okunk van, és bizonyítékaink arra, hogy nem véletlenül különbözik olyan számtalan mértékben a nő és a férfi egymástól, és hogy mennyire jól van ez így, és mennyire működik ettől. Attól, hogy valakinek egyébként nem sikerült ezt a koncepciót, hogy is mondjam, kiteljesíteni az életbe, attól még nem köpködhet véreset másra, meg nem kardozhat azért, hogy ez a dolog szűnjön meg az emberi civilizációból, mert az emberi civilizáció alapsejtje a család, és a férfi és a nő. És akkor lehet azt mondani, hogy biztos akkor most véresszájú fideszes lettem, de ennek semmi köze sincs ehhez. Ennek tudod, mihez van köze? A valósághoz. Hát pontosan. Egyet tudok érteni, maximálisan. Ugye itt az érv ezeknél a cikkeknél, hogy de hát itt vannak ezek a traumatizált nők, akit újra traumatizál az, hogyha ők látják ezeket a videoklippeket, meg meghallja a rádióban. Oké. Az élet tele van traumától, nem lehet igen, a félet. Tehát ugye a leggyengébbhez, leggyengébbhez kéne beállítani a szintet az egész társadalomban. Hol van itt a szociális immunrendszer? Én erre lényeges dologra. Ez olyan, mint hogyha azért, mert vannak sajnálatos módon mozgássérültek, ezért mindenkinek kötelessége lenne kerekesszékkel járni. Kb. Azért, hogy szolidárisak legyünk velük, érted? Ez azért, mert vannak autista gyerekek, akik megijednek attól, hogy mit tudom én, hangosan dörren az ágyú, 15 óra 52-kor Egerben, ugye tudod, van mindig az 1552-re való emlékezésképpen ott mindig dörren egyet az ágyú, ezért most fölhagynánk ezzel a szokással, hogy ne ijedjenek meg, vagy azért, vagy mondok még jobb példát, azért, mert tényleg én
láttam már ilyet az életemben, és félelmetesen sokkoló volt, és végtelenül sajnáltam. Láttam autista kisfiút megijedni attól, mert jött a mentőautó, vagy a tűzoltó, és az egyébként is tényleg elviselhetően vagy elviselhetetlenül fülsértő szirénázástól, tudod? És azt mondani, hogy azért ne legyen szirénázás, mert hogy van, akit a társadalomban ez zavar, de hát ne üljünk már föl erre a hülyeségvonatra. Igen, vannak ilyen traumák, és aki meg egyébként valamiféle, hogy is mondjam, és az átlagnál nagyobb kihívással kénytelen küzdeni az életében emberként, lehet, hogy azokra még több trauma vár az életbe, de az élet kíméletlensége sajnos ilyen, és nekünk egy emberi közösségnek az észszerűség határain belül ténylegesen feladatunk az, hogy erre fókuszáljunk, hogy megpróbáljuk ezeknek az embereknek a terheit minél inkább csökkenteni. De de ez nem juthat el odáig az ostobaság rolleren, érted? Hogy azt hazudjuk nekik, hogy az a normális, amilyenek ők. Ez nem juthat el odáig, hogy egyébként az életünkhöz, az életfeltételeinkhez amúgy szükséges, vagy a kultúránk hozzá amúgy, vagy a kultúránkkal amúgy vele járó, és a többség által kedvelt dolgainkról, szokásainkról lemondjuk azért, mert vannak olyan emberek, akiket valami miatt ez irritál. Tehát nem állíthatunk be mindent a sérültekre, vagy a sérültekhez. Az egyébként mondjuk egy teljesen támogatható törekvés, hogy mi legyen minden akadálymentes, az egy tök jó dolog. Az egy támogatható dolog. Sőt, én támogatom, hogy minél több, mert én azt gondolom, hogy igenis joga van mondjuk egy kerekesszékesnek is akadálytalan megközelíteni ugyanazokat az intézményeket, ugyanazokat az üzleteket, vagy kijutni a lakásából, hazajutni, ugyanolyan joga van az utazásra, stb. Nehéz ellenőrizni. De ez nem jelenti azt, hogy akkor nem menjünk el odáig, hogy akkor mindenkinek az akadálymentesített feljáron kell, kerekesszékkel felmenni. Nem, én hadd szaladjak föl továbbra is azon 6 lépcsőfokon, még hogyha a kerekesszékes ekkorát kerül is, érted? És joga van rá, hogy ugyanolyan könnyen eljusson, vagy majdnem olyan könnyen, mint én, de arra nincs joga, hogy engem arra kényszerítsen, hogy én is ott menjek fel a kerekesszékkel, és valahogy itt kellene disztingválni a társadalmi szolidaritás meg a hülyeség között minden ponton, hogy nagyon sajnáljuk, hogy vannak traumatizált nők, akik akár bűncselekmény áldozatai lennének, vagy lettek, és nagyon-nagyon sajnálom, hogy egyébként bármi, ami erre utal, az ezeket az embereket ismét traumatizálja, de nem csinálhatunk egy üres, szürke poklot a mi környezetünkből és a világunkból azért, hogy semmilyen további trauma ne érje azokat, akik sajnálatos módon megsérültek. Ez olyan, hogy valakinek levágták a lábát, mert átment rajta a villamos, és mindig, mikor villamosra néz, akkor ez jut eszébe, akkor ne járjanak villamosok a körúton, érted? Hogy akit elgázolt a villamos, az ne sírjon megint. De nem ugyanez van, Zoli, a MeToo-val is? Már hogy a túltolásával? Eléggé felháborodtál azon, amikor a pókát utólag a halála után elkezdték elővenni. Jól emlékszem? Hát azon nagyon fel. Még képzeld el, pedig úgy, egyébként a Pókergonnak a lánya, Vanessa, utána privátban meg is köszöntök, kiálltam az édesapja mellett, és ő pontosan tudja, hogy én úgy álltam ki az édesapja mellett, hogy én az utóbbi években, vagy 1-2 évtizedben nagyon sokat vitatkoztam az Egonnal, és mi nem voltunk annyira jóba egymással. Miről vitatkoztatok? Hát politikai dolgok. Ja, egyébként úgy ő közismert az ő nagyon erős fideszes elkötelezettsége, meg az Orbán hűsége, és ez azért sok konfliktust okozott. De én azt gondolom, hogy még egy ilyen ember is pláne halálában támadjanak be valami olyannal, ami teljesen méltatlan, és alpári és alávaló, hát akkor muszáj kiállnom. A MeToo-val is az a gond, tudod, a MeToo-nál nálam ott durrant el az agyam, hogy először amúgy én ezt egy nagyon fontos és nagyon hasznos kezdeményezésnek gondoltam, és valószínűleg az is Gondolom volt. Még amikor a Harvey Weinstein... Én meg azt gondolom, hogy igenis beszéljünk arról, mert vannak ilyen szörnyek, akik traumatizálnak nőket, vannak ilyen szörnyek, akik szexuális szolgáltatásért cserébe hajlandóak csak mondjuk egy munkát megadni, vagy valami, de ez ugyanolyan aljaság, mint hogy azért adok oda valakinek egy tendert, mert hű vagyok a miniszterelnökhöz. Tehát ez ugyanolyan féregség, ugyanolyan aljaság, hogy valakinek a szexuális szolgáltatásaiért cserébe engedek szakmai előmenetelt. Ez egy vérbeli aljas geci dolog. De mikor már eljutott odáig ez a MeToo,
hogy már azok panaszkodtak tömegesen és szakmányban, akiknek 3 évvel ezelőtt egy vállalati értekezleten az igazgató megérintette a vállát, vagy rátette a kezüket a vállára, és hogy szerintük ez már valamire való utalás volt, meg sugalmazások, azt mondtam, hogy gyerek, állj, eddig és ne tovább. És még nem is ez volt a durva fordulópont az életemben, hanem én annak idején, 20-30 évvel ezelőtt, máshol nem is, de underground szinten mondjuk menőzenésznek számítottam, meg rólam sokan gondolkodtak úgy, mint valami, hogy is mondjam, egy ilyen megszerzendő férfira. És én többször belefutottam abban az időben, hogy ugyanilyen helyzetbe kerültem, egy szexuális szolgáltatásért cserébe valamilyen államtitkár nőtől például kaphattam volna valamilyen lehetőséget, vagy támogatást, és így tovább, és így tovább. És amikor ezt én nagyon diszkréten leírtam egy ilyen MeToo-s komment folyam alá, hogy nem csak férfi-nő irányba, hanem nő-férfi irányba is történnek ám ilyen dolgok, aztán vagy bemegyünk, aztán abban nem mentem. Én azt gondoltam egészen odaig, hogy én simán tudnék ilyet csinálni, Hát miért ne dughatnék meg valakit 5 millió forintért, hiszen férfi vagyok. Amikor szembesültem a konkrét helyzettel, akkor pedig hánytam. Igen. Mert ott derült ki, hogy én teljesen alkalmatlan lennék amúgy ilyesmire. De lelkileg is, meg minden, meg fizikailag is. De nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy bizony ilyen irányú, hogy elvárások fordítva is léteznek, mint hogy hogy is már háztartási erőszak se úgy néz ki, hogy a férfi veri a nőt, meg a gyerekeket. Nagyon sok olyan helye van, a nő akár életveszélyes sérüléseket okoz a férjének, meg a gyerekeinek is, és vannak erőszakos, agresszív. Nagyon durva ezt egyoldalúan csak férfi-nő viszonyban kezelni. De nyilván itt a szándék az volt, hogy tudod, van hogy ezek az ilyen oldalak, amit az imént is említett, ezek mindig úgy beszélnek a férfiról, meg a nőről, mintha mi 2 külön faj lennénk, de hát ez nevetséges. Ez nevetséges. Nyilván a férfi meg a nő az együtt egy faj, és ne értelmetlen ilyen szinten külön választani, ezek külön álló dolgoknak erőszakolni ezeket az ügyeket is. Na mindegy, az a lényeg, hogy én finoman összeszedve le a saját tapasztalatom, saját tényleg, hát már pedig azt nyilván senki nem cáfolhatja meg nekem, senki nem mondhatja, hogy én ezt kitaláltam. Mint a 20 évvel ezelőtti tapasztalataimat összeszedtem egy kommentbe egy ilyen ügy alá, azt nem tudod elképzelni azt a vihart, amit a nyakamba szabadítottam. Nem tudod elképzelni azt a szennyvízderítőt, amit utána a nyakamba szabadítottam csak azért, mert férfi vagyok. Hogy én férfi, és még a legdiszkrétebb válasz ez volt erre, hogy én fogjam be a pofámat és kussoljak, mert férfi vagyok. Igen. Csak azért tudom elképzelni, mert rengeteget olvasgatok kommenteket ilyen témában, és elképesztő egyébként az a fajta, hogy is mondjam, hát ilyen, az a durva ebben nekem, hogy ott volt például tehát ha elolvastam csak a pókáról szóló cikket, hogy mi történt ott valójában. Felnőtt emberekről volt szó alapvetően, hiszen tehát 18 éven felüliek jártak abba a suliba. Arról nem is beszélve, hogy múltkor utaztam, hogy játszottam egy lánnyal, aki ott tanult, egy énekesnő, és megkérdeztem, hogy neked mi volt a tapasztalatod? Hát azt mondta, hogy hát valójában igen, voltak olyan, tehát a póka közeledett esetleg, de hogyha te azt mondtad nőként. Hát ha nem, az nem volt, és kész. Igen. Ha te azt mondod, hogy én nem szeretnék ilyen viszonyba kerülni, tehát hogy elég volt csak kifejezni, az a lényeg. Aha. Ő azt mesélt, hogy ez volt az ő tapasztalat, egyszerűen a póka nem élt vissza a helyzettel, mint férfi nyilván közeledgetett meg hát nem így működik az élet egyébként. Nem így találunk párt magunknak, nem így létesítünk szexuális kapcsolatot, hogy jelezzük a másik felé, hogy mi vonzónak találjuk. Hol van az leírva törvényben, hogy uram, bocsánat, jelezzük a másik felé, hogy én így élvezném, hogyha lehetne közöttünk szexuális kapcsolat. Hát nehogy már még ezzel is baj legyen az Isten szerelmére. És felnőtt emberekről beszélünk, azt kell leszögezni, és ez egy oké, hogy egy suli, de hát itt ez oda ingyen jártak emberek azért, mert a póka intézte, hogy ingyen járhassanak felnőttek zenét tanulni. Nem erről van szó egyébként? És valószínűleg nem a szexuális szolgáltatási cserébe jártak oda, mert azért komoly felvételmi követelményrendszer van. Tehát, hogy valószínűleg olyan embereket vettek fel, akik szakmailag amúgy alkalmasak, vagy tehetségesek. És hát azt olvasom, még remélem jól emlékszem, hogy meséli a titkárnője, vagy nem tudom, valamelyik alkalmazott, hogy igazából ő nem szólt, hogy ne fogdossa a fenekét, vagy valamit hozzáérjen. Ő nem szólt, hanem csak úgy eljátszotta, hogy ez így, tehát konkrétan leírja, hogy ő nem mondott neki nemet.
És akkor ilyenkor mi van? Tehát akkor érted, mit akarok? Igen, de egyébként én megértem azt a helyzetet is, mikor annyira zavarban van valaki, hogy nem tud mit szólni, vagy nem tudja, hogy most akkor baja lesz-e belőle, vagy se. De hát ez meg ilyen az élet, vannak gyáva emberek, vannak bátrabb emberek, érted, nem lehet, és már megint előjön az a kérdés, nem lehet minden szabályt úgy beállítani, meg az életkörülményeinket olyanra formálni, hogy a leggyengébb, a legalkalmatlanabb, és a leggyámoltalanabb, és a leggyávább is biztonságban érezze mindig magát. Nem lehet, és nem csak nem lehet, nem szabad ilyen civilizációt teremteni. Nem szabad, hogy az emberi közösség vagy a kultúránk jövője az abban az irányba mutasson, hogy minél alkalmatlanabb valaki, annál inkább biztonságban érezze meg. Hát az alkalmatlanság azért alkalmatlanság, mert valami nem működik jól nálad, valami nem működik normálisan nálad, és senki sem mondja azt, hogy te tehetsz erről, senki sem bélyegez meg, senki sem hibáztat, azt nem mondhatod, nem kényszerítheted a többséget arra, hogy ugyanolyan hogy is mondjam, alkalmat életet éljen, mint te, azért, mert neked nem sikerült. Nekem az immunrendszer jut rögtön az eszembe erről, hiszen ott van az immunrendszerünk, azért van, hogy a betolakodók ellen, a támadások ellen védekezzen. Igen, de ez lehet, hogy kegyetlen példa, nem? Azért nekem van mert az emberi szolidaritás azért mégis több ennél, tehát az ember azért mégis nyilván nem dobott ki a gyerekedet a kukába, azért, mert valami baja lett. Dehogy is, nem erre gondolok, Zoli, félreérthető. Akkor ezek szerint, ahogy mondom, én a szociális immunrendszert alkotnám meg, mint fogalmat, hogy egyszerűen nem lehet, ha összevetném azzal, hogyha tehát ez a fajta viselkedés, amikor a leggyengébbhez próbáljuk beállítani a viselkedési normákat, amiről beszéltünk, ha jól értettem. Kb. Olyan, mint hogyha megpróbálnak kiírtani az összes kórokozót a világból, csak azért, hogy még véletlenül se sérüljenek azok, akiknek gyenge az immunrendszerük. Én erre gondolok. De az egy teljesen irreális utópia, nem önmagában az is. Nem tudom, hogy ez így jó példa, vagy jó párhuzam, de kb. Az érzésem, hogy egyszerűen csak arról van szó, hogy fel kéne nőni, vagy segíteni kéne nekik, de nem már, hogy azoknak, akiknek problémájuk van, meg traumatizáltak, tehát azt értem, hogy traumatizáltak, csak egyszerűen nem lehet megkövetelni másoktól, hogy ne élvezzék az életet, hiszen a rossz fiúkhoz tartoznak a rossz lányok is. Ez ilyen egyszerűen így van. Nem követelheted meg a másik embertől, hogy ne élvezze az életet azért, mert te nem tudod. Aha. Kb. Ez így van. Úgyhogy köszönöm, hogy ezt kimondtad te. Na, neked most menni kell. Igen, indulnom kell. De ha bármikor, máskor még jönnél... Hát figyelj, alig várom, hogy kikerüljön ez a videó, és osztassam én is. Na jó van, akkor... Egyébként meg igen, jönnék bármikor. Na jó van, akkor nagyon örülök, hogy itt voltál. Én köszönöm. Ölellek.